megjelenjen. Na, na végre, észre azt ért a HDMI Switch. Ez érdekes, mert eddig ilyet nem csinált azért. Nagyon furi volt ez a viselkedés tőle. Minden esetre a PS4-be léptünk be, és megyünk a Mad Max-el tovább. Az első területeket szerintem már ki is tisztítottuk, a mai negyedik epizódban pedig megépítjük az első arkangyalt. Szia, Vulagár, jó éjszakát, és jó ét mindenkinek, aki már elment aludni, nagy királyok vagytok, hogy itt voltatok ma is, köszönöm szépen. Tehát megépítjük az első arkangyalt, amivel szerintem tovább tudunk menni a játék sztoriában majd. Neked Pro van? Pro, igen, ez egy PS4 Pro. És nem is olyan régi, mert az első egy villámcsapás áldozata lett sajna. De hogy hogyan jött be pontosan a villám ide a házba, azt még azóta sem tudom megmondani egyébként. Főleg úgy, hogy átment a tápon. Ja nem, mert az pont nem volt bekötve. Na mindegy, nem oda volt bekötve, ja. Nagyon finom pipát sütöttem. Szeptemberben vettem a második PS... Hoppá! Ja, most itt eszembe közben, hogy már július van, úgyhogy lehet megint majd fizetni a havi részletét. Részletre vettem a Telekomtól egyébként. Szerintem ugyanúgy még egy csomó játék lesz a PS4-en is, mint a PS5-ön. Nem beszélve arról, hogy azért sem bántam meg, hogy vettem egy zsírújat, és az két évig ugye garanciás is, mert hogy a kontrollere sokkal barátibb a kezemnek, és sokkal jobban tudok vele, sokkal tovább tudok vele itt nyomulni a Twitch világában. A másik kontroller, a PS-ot, az nekem nem fekszik egyszerűen. Túl nagy. Most is a DS-t végigjátszottam vele, de megfájdult azért a végére a kezem. Úgyhogy ezzel mindenkinek fel kell készülni, aki PS-ot szeretne vásárolni. Ott tartottunk ugye, hogy az arkangyalt elkezdtük megépíteni, ahhoz nagyon szét kellett szerelni az autónkat, ami már egyébként tök jól össze lehet rakva, de... hát na mindegy. Ja, és kék lett az arcunk időközben, mert nem tudom, háborús festést viselünk. El kell mennem Gadgashnek a strongholdjába, és lehet, hogy ott raidelnem is kell, vagy csak el kell oda mennem? Hát minden esetre elmegyünk odáig, aztán majd lesz valahogy. Lehet, hogy ezzel a kocsival kell oda menni amúgy? Már indulunk is. Egy kis hangerőt kérek szépen a fülembe. Ja, és át kéne állni a Capture Screen-re nálatok is, a másik irányba megyünk. Így. Na, így rendben leszünk. Meséljetek, hogy hogy telik az este, és miért nem alszatok még, hogyha holnap munkája van mindenkinek is. A Gadgash szerintem arra lesz valahol nagyon-nagyon-nagyon nagy távolban. Totálisan hatalmas nagy ez a posztapokaliptikus tér egyébként, amivel, vagy amiben a játék játszódik, és ahol az autókkal róni kell ugye itt a végtelen dűnéket. Imádom egyébként azt, hogy kinéz a játék. Ez most mennyire király már? Nem tudom, egyszerűen jól van kitalálva a design. Zseniálisan király. Az arkangyalok csak preset-ek, ha nem akarod magadnak tuningolni a kocsit. Lehet, de az kell az egyik küldetéshez. Létezik olyan, hogy alváshoz fáradt vagy? Létezik olyan. Velem már volt olyan legalábbis, hogy nagyon szerettem volna aludni, de egyszerűen az Istennek nem akart menni, annyira fáradt voltam. Fáj mindened olyankor. De miben fáradt el így ennyire? Ó, itt van Üvi is közben! Amiatt nem alszom, mert a Plague-téllel játszom. Plague-tél? De melyik? Szerintem a Plague-tél. És mert megtehetem. Nagyon helyesen teszed egyébként. Sietni nem kell. A mai estén már csak a Vroom Roomot lehet majd hallani. Elképesztő autókázásokban és hatalmas bunyókban fogunk részt tenni a gameben. Érzem az izmai majdnem tök nyugodtan feküdni. Hát, akkor vág ez. Mi edzésed volt? Gadgash országban vagyunk. Vigyázz a... Nézz a hátad meg én majd szent. Elég kegyetlen egy fickó ez. Aha, olyan mint Jeet, de öregebb és gonoszabb. És mit tud nekem ajánlani? Armort. Wow, oké, akkor hozzá kell eljönni majd armorért, ez a Gadgash territóriuma. De csúnyán meg kell fizetnünk majd azokért a páncélzatokért, amiket az autóra pakolhatunk vele. Jobbra kanyarodunk. Ez mi? Lucky,
Hogy micsoda, hogy egy el... Ja, ott az autóroncs. Itt ezeknél semmi nincs. Holnap valószínűleg nem leszek, mert megyek szabad strandra. Az olyan, mint a izé, Nudi? Nem rossz az amúgy. Én nem mennék, de megértem, hogyha valaki szereti az ilyesmit. Ki tudom húzni? De ne csináld, hogy nem lehet kihúzni. Wow! De hát ez gyenge, ez a... Na jó, próbáljuk meg a másik irányba húzni. Nézzük. Na, hát azért csak kijött. Csak a megfelelő irányba kellett tépni a földből. Olyan, mint a Balaton. Tehát, hogy nem létezik? A 12. fejezetnél jársz már? Hú, hallod, akkor már nincsen sok hátra szerintem. Akkor lehet, hogy végig is viszed, Üvi. Szoktál visszafelé számolgatni, hogy még 6 és fél órád van, 6 órád van, de fekszem még 5 és fél órád. Megértem. Én is mindig kiszámolom, hogy mennyi időm van. Önkéntelenül. 17 fejezet? Akkor miért emlékeztem 13-ra? Nem is vágom. Akkor nem viszed végig ma este, szerintem, hogyha holnap dolgozol. Tudom, már eléggé nósi Sherlock vagyok. Ott is van Gadgas erődítménye, már jó hosszú ideig utaztunk, hogy ide elérjünk amúgy. Azt várják a hajóban, hogy visszatérjen majd a víz. Hát akkor jó sokáig fognak még várni, szerencsétlen emberek. Megérkeztünk. Begurulunk hozzájuk. Úgy látszik, hogy nem zavarja őket, hogy begurultunk ide. Hoppá! Abban a pillanatban puskával a kezünkben. Fenyegetően állunk a kör közepére. Csomó időnk lesz még megölni őket, mondja. Ő biztos Gadgas. It's the little count of the carburetor. Oh, who could forget that whimpering and the devious suckling face? Ja, most felismerte ugye Chamba Ketet. Dozen times if you do, boy. We've come to deal. Üzletet kötni jöttünk. És semmi másért, Gadgas. Mi van? Mit csinál? Nem akármilyen vezető. Angel Combustion küldte. A Dead Barons-ra szeretnénk elmenni. Szentélyemet elpusztították, leégették. Mindenem, amin van, oda lett. Semmi nem maradt már. Ennek a kocsinak gyógyításra van szüksége, és erősítésre. Hogyha hagyod, hogy itt maradjunk és újraépítsük, akkor megígérem, hogy segítek nektek is az ujjaimmal. A Blackfingerrel, tudjátok, a Blackfinger az a izé. Autószerelő kb. Itt ebben a világban. Egy esélyt kaptok. Azt mondják, hogy csak tartjuk ott a kezünket, ahol látják őket. Jó, meg tartjuk láncon majd Chamba Ketet, mert a perverziója nem... perverzióira nem kíváncsiak itt a hajón. Welding wire? Az valami hegesztő... Nem tudom, micsoda lehet, ami kell ki. Wire? Tehát, hogy drót. Oké, okay, és akkor azzal fogja tudni megszerelni majd a cuccost. Nézzük meg, hogy az autót... Várjál. Mennyire van az a welding wire távol tőlünk? Nem, az itt van. Az itt van a környéken, akkor csak össze kell szedni. És ide is lehet csinálni majd különböző projekteket. Csávó kicsit erre tentetetlenre hajaz? Hát egy kicsit, kicsikét, igen.
igazi Wastelander most itt a, ebben a játékban, de valójában Skóciában játszódik a sztori. Á, itt is van. Megtaláltuk. Nem, itt a Cleanup Crew van. Oké, magunkhoz vettük, amire szükség van, menjünk le. És használjuk a garázst arra, hogy installáljuk a jackre az upgrade-eket. Itt kiket lehet még találni? Ki vagy? Ne haragudj. A baby bar az készen áll arra, hogy a kocsira rákerüljön. Lehet, hogy nem is kellett ide jönnöm mellé? Csak így megépítem? Úgy tűnik, hogy igen. És az hova menne ez a baby bars? Ja, hogy az oldalára. Aha, és az mindenféle oldalirányú ütéstől megvédeni a kocsit. Ez király. És akkor most már így megvan a garázsban az Archangel dolog. A jack. Ez meg van építve. Így néz ki a jack, értem. Uh-huh. És most, hogy ez megvan, ez így a főküldetés majd tovább viszi. Ez volt a Wasteland Classic, értem. egy lépéssel közelebb áll az autóhoz, amire szükségem van. Még mindig gázváros marad a cél, de nem vagyunk készen még hozzá. Nem állunk még készen hozzá. Meg lesz az első fizetős modellező menom. Zoli, gratulálok, ez nagyszerű. DS kihagyása nem volt túl drága, érte? Hát egy kicsit azért, de. Kicsit azért, de. Hát, mit mondjak? Tehát mindegy, megtűrünk továbbra is. Igyekszünk megtűrni. Itt még van egy minefield ezen a Blackmoor részen. És akkor most már szerintem ezzel a kettő területtel haladjunk tovább, és a később jöjjünk majd erre. Azt nem tudom, hogy hova kell mennem? Mi a következő főküldetés? Vagy ilyenkor már tápolhatom a kocsit? Tehát nem lesz abból baj? Nem volt túl drága? Nem mondtam, hogy olcsó volt, milyen igaz. Pedig a Dark Souls végigjátszásunk azt szerintem most nagyszerű. Nagyszerűen ment. Egy kempet szét kellene szedni a Gadgash territorin, és akkor utána kapnánk meg a fő küldetést, ami mehetnénk tovább. Király meg minden. Na de láttátok már ezt a helyet? És ezt itt fent. Ezeket átnézzük, és mindent meghódítunk. Lejövünk ide, Festrevallal, és megkeresjük azt az aknamező... Nem, bocsánat. Jeethez megyünk el. Elő kell vennünk azt a kocsit, amivel az aknamezőket lehet... Aha, ma lett vége. Nem gondoltam volna, de vége lett ma. A másodszori nekifutásnak és a csatornánk 152. végigjátszásának. Így most műsoron maradt az Omori, az Alice, a Mad Max és a Daymare. Négy játékunk van, tehát holnap szerintem elkezdünk egy újat majd. Képzeljétek el, nem tudom, Ceres itt van-e, de valószínűleg most éppen Quinnnél van, hogyha ő még csinálja dolgokat. Na mindegy, majd lesz tőle egy kérdésem. Ez... hát, ja, szerintem át kell, hogy, tehát, hogy kocsit kell váltanom. Szóval hogy lehet megcsinálni, hogy a buggy-val menjünk? Ez itt spotter. Ja, várja, rájöttem. Tehát, hogy nem itt kell, hanem itt a kutyánál kell. Project info. Most már nem gondolnak ránk úgy, mint hogyha totál rossz arcok lennénk, legalább így, hogy ennyit fejlesztettünk ezen a helyen, de hol van a buggy? Vagy ez egy arkangyal féle? Vagy azt hol lehet kiválasztani? Tudja valaki esetleg? Nem vágom, hogy ez merre van. Lehet, hogy itt lesz az alján valahol. Ezen a... Ja, itt van. Jó, megvan Chams Buggy. Persze, mehetünk vele. Állj a kocsi mellé, ott a kocka? Na, azt látod, nem is láttam, hogy ott bármi is lett volna. Ide kell lejönnünk valahol, én szerintem valamert ezen a tájékon lesz a minefield, de majd kiderül. Megnézzük. Ezzel a kocsival jó van, hogyha nem kapnának el, ez direkt arra való, hogy az aknamezőt, az utolsót azon a helyen semlegesítsük. Nyilván, valami szerintem, igen, meg is fordul, utánam jön, nagyszerű. Hát csak lerázom, nem? De lehet, hogy nem. Hát elég necces, mert nagyon jön. Sőt, még egy jön majd jobbról, balról.
Nem, azok ott maradtak, lehet, hogy napoznak. Szegény kutya, jól van az a kutya, hidd el. Megmentettük a haláltorkából. Akkor a királyság ez, úristen, imádom ezeket a... Én nem tudom, én nem vagyok egy nagy autó versenyző játékos, de ebben a játékban imádom egyszerűen. Marha jó. Nagyon jól meg van csinálva. Hol lett az aknamező, amit keresek vajon? Ez a camp az enyém? Ez nincs is megjelölve. Szevasztok. Most egy kicsit neki mentünk a kutyának, nem te rohadék? Nagyon helyes. Mindenki elpusztul. Így kell játszani! Olyan szinteken hadd előkaptam a shotgunt. Most magamat is megleptem ezzel. Hát nem tudom, hogy ez hogy történt, de előttük. Oké, itt vizet vettek csak magamhoz és ennyi? Itt már más nincs. De miért nincs jelölve ez a térképen ez a hely? Nagyon fura. Mert itt valami el van dugva, mondjuk egy project darabka vagy ilyesmi. Hát próbálunk felmászni, aztán körbenézünk, hát ha esetleg felülről valamit meglátnánk. Nézzetek a kukocka! Mi? Ti mikbe vagytok? Exem srácának a matek füzetére gyártó írt rá egy kockás füzet. Igen, azt szokták. Ott van már egy darab sniper round, érdekes, hogy az előtt shotgun töltényt nem kaptuk vissza ebbe, de rendben. Mit rejtettek el ide még? Vagy ez csak egy egyszerű állomás, ahol elmész vízért, aztán csá. Csámbeket meg nem is jött velem amúgy, hogy az autót javítsa. Az nem gáz? Egy szagot fogott a kutya arra. Az a baj, hogy nem tudjuk, hogy merre van az aknamező. What? Mi erre van? Szerintem erre lesz. Nem mondod, hogy random megtalál... Na hát, ez király. Jó, megtaláltuk. Egy akna van tőlünk balra. Jó van, Riku, jó éjszakát és jó pihenést kívánok. Köszönöm, hogy itt voltál. Aztán akkor holnap találkozunk, vagy beszélünk. Szia, szia. A kocka az térbeli alakzat? Igen, és? Hát, hogyha így hívják, akkor mit lehet csinálni vele? Jó, hopp, előttem van, oké, megvan. Már csak egy akna marad ezen kívül. Kis semlegesítés, aztán elméletileg erről a helyről kapni fogunk valamit, mert ez lesz a második hely, amit furra kipucolunk a játékban. Erre van? Itt ugat? Balra ugat? Meg is van az utolsó. Nice. Biztos, hogy kapunk ezért valami nagy királyságban. Füzetlapja két dimenziós, azon négyzetráncs van. Ez nem igaz, a füzetlapja háromdimenziós, csak nagyon vékony. De nem tekinthető síknak. Oké. És ezzel mindent kitisztítottunk a területen. Ugye mit kaptam érte? Az, hogy Jeepnek megint lejjebb ment a befolyása ezen a területen. Jó. Jó, akkor átmehetünk ide, szerintem mindenünk megvan hozzá, jó lenne egy kocsit váltani. És nem tudom, hogy a kutyát itt hagyhatom el amúgy. Nem, most nem lehet jelezni, hogy hozza már ide az autómat. Figyeld, erre mit reagál a kutya? Wow, hogy megemelt minket a tornádó? Itt már lehet hívni a kocsinkat, nagyszerű. Mindjárt egy kicsit át fogjuk alakítani. Itt az idő, hogyha megérkezik az autónk, hogy egy kicsit átalakítsuk, mert azért eléggé csumpin néz ki sajna szegény így. Megcsináljuk azokat a dolgokat, amiket eddig rá szerettünk volna szerelni, mert a Brawl Bar, igen, azzal egy kicsit agresszívabbak leszünk majd, bár a sebesség csökkenni fog. Nem számít, ott már mehet a V6-os Major motor befele, exhaust, az oké, az jó helyen van. Gumikból minden rendben van, szuszpenzióból egy kicsit feljebb lépünk egy szinttel, tripla nitrót kérek, a rims az mehet rá.
Sőt, mehet rá duplázott grinding damage, oda néz. Ú, ez rohadt jó, ez nagyon nagy királyban néz ki. Ez tetszik. Ez jól néz ki ez a cumo, oké. Okay. Spike-okat kérek rá mindenhová. A border defense az ennel ki van maxolva szerintem. A sniper az legyen egy kicsit jobb. A reload time az egy kicsit lecsökkent. Lehet, hogy most elrontottam amúgy. Szerintem lehet, hogy elrontottam. Mi ez a sideburner? Na ezt például berakhatnám, még sincs rá zsetonom. Na ezt ne felejtsük majd el egy kicsit tápolni. 600 ennél a fejlettebb harpoon, repair speed az megmarad. Az autó teste megmarad. A színe az autónak egy kicsit megváltozik, az királyság. Mi lehetnének matricáim 100-ért? Ó, ez egész király, menj már! Hát figyelj, ilyen koponyák okos, úgyhogy az nem annyira rossz. Ez se rossz egyébként. Ez tetszik. De 100-ba kerül. És egy csomó-csomó matricát unlockoltam. Vannak azért itt jók. Fegyvereses. Van itt minden, oké. Okay. Majd erre gyűjtünk zsetont szerintem a későbbiek során. Csináljuk meg, hogy menjen egy ilyen az orrára. Frontra, igen. Rohadt jó. És mi van még? Az aviátor helm az mehet hátulra. Nagyon menő. Nagyon-nagyon-nagyon menő. Oké, meg vagyunk a kocsi fejlesztésével. Hát azért jobban néz már ki, főleg milyen agresszív, tüskés, beszarsz, nagyon király. Van itt minden? Abszolút, nézd milyen király le. Kicsit lassabb most azért. A kutyát ott hagytuk, de majd nem tudom, hazavezeti a kocsit remélhetőleg. Amúgy meg elmehetnénk versenyezni is. Kicsit stabilabb lett a kocsi szerintem most a fejlesztések által. Hova megyek? Nem éjszaknak. Ide jövünk. Itt van valami encounter. Szerintem lesz itt egy hatalmas ugrató, amin fel kéne menni. Már látom is. Oké, okay, balról kell ugratni. Vagy lehet, hogy... Á, nem tudom, hogy át tudunk-e menni rajta. Mindjárt kiderül. A végsebességünk nem lesz elég. Új motor kellene ugyanis. Ne, durca? Ez még a level 1 még mindig. Ennél sokkal-sokkal durvább autónk lesz majd. Az egy erős viszlát. Itt napoztak a fiúk közben. Viszlát, neked is. Csak elütöttem, nem? Aha, elsodorta a kocsi, nagyszerű. Édni. Megvagyunk. Bár ezt az autót én hazaviettem volna. Kell a zseton belőle, úgyhogy szétszedtük. Stay. Got the car. Most hova lett a... Ja, hogy összeszedték a srácok? A Survey Crew? Talán. Vagy Clean Up Crew? Talán az a neve. Lehet, hogy már is összeszedték, hogy nekem ne kelljen. Na, ez király cucc, ez megéri. 94-ünk van, igen, összeszedték. Oké, okay, mehetünk tovább. Ha bági valamész, nem jön utána a csámba kell? Sajna nem. Valamiért nem. Nem tudom miért. Ott megy valaki. Ott van a konvoj. Lecsapunk rájuk. Hadd szóljon. Hát harpoonnal nem tudok támadni, de shotgunnal tudnék. Tisztát! Ha-ha! Te szar! Miért hagytam le őket? Nem vagyok gyorsabb. Nem lenne szabad gyorsabbnak lennem. Miért álltak meg? Találd már el! Azaz! Oké, a többi autó is sérült ebből a lövésből. Eddig szuper minden. Armor daráljuk. Oppá! Ebből egy új ornament lesz. Sokkal erősebbnek érzem most magam, mint eddig voltunk. És? Maradunk mellette? Maradunk mellette és ledaráljuk az armort, nézd! És mindjárt megvan, és mindjárt megvan. És ott van! Ez mekkora király volt. Hát az oldalsó duplázott damagéjú.
keréken lévő tüskék, azok oldották meg ezt az egész problematikát. Ez nagyon király volt. És jöttek is a scrapek már is. A hood ornament, az hogy néz ki? Hát ilyen egyszerű dobótörös valami verzió. Meg valamilyen kör alakú kulcs van rajta, aminek a nevét nem ismerem. Harpoonnal véletlen kiszedtem az egyik vezetőt a kocsiból. Azt meg lehet csinálni, az rohadt menő. Az nagyon-nagyon-nagyon menő. Kikapod a vezetőt, aztán nem kell akkor többet bajlódni vele. Tudnék csinálni egy upgrade-et, akár matrica tekintetében. Tudom, hogy nem az most a legfontosabb, de megteszem. Várjál. Sideburner is lehetne. Az mit csinál? Ez érdekes szúc. Na jó, nem, ezzel kezdjünk a sideburnerrel. Az így oldalra lángokat engedne ki, hogyha ugye gondolom mellénk jönne valami. Mi? Hogy lehet, hogy 201-en van? Ebből ilyen sokat kaptam volna. Na várj, akkor mégiscsak jön a matrica. Koponyák okos? Várj, szerintem jobb volt a másik, ami ilyen volt. Ez mencibb. De ez mencibb. Szerintetek is? Ugye? Mindenki szerint. Ez csak száguld és megy. Oké, köszönöm, kérem. És lehet színt választani? És ezt nem lehet megnézni, hogy hogy néz ki? Legyen fehér. Az jól elült a feketétől. Ha, lehet, hogy inkább vöröset kellett volna. De azért ez sem rossz, szerintem. Oké, meg vagyunk, mehetünk. Nagyon menő! Wow! A tetején egy lángoló pizzával, ahogy mondod, pontosan. A célba vett ugrató ott lesz szemben. Hát annak visznát. Jó, megnőtt a coaching damage-e. És te mit csinálsz ott? Hát ne haragudj, de... Oké, visznát. Felcsaptunk pizzafutárnak, hát nem mondd már, hogy nem menő, rohadt jó. Valahol itt volt a cumó. Szevasztok, srácok! Hú, de nem voltak ettől boldogok. Ott van kaja nála. Á, de nekem nem kell kaja most. Az ugrató, amit néztem, az merre van? A hátam mögött pont, ott fent. És hogy megyek oda fel? Hát elképesztő módokon szállítjuk a pizzát most jelenleg. De így hoznák hozzám is a pizzát. Lehet, hogy többet nem rendelnék onnan, de az én lelkemen száradjon a rengeteg ember halála. Feljöttünk ide. Az egyik ugrató az jobbra fent van, de lehet, hogy oda nem is fogok tudni felmenni, nem? Nézzünk körül. De szerintem fel lehet jönni itt balra. Ki örül annak, ha elütik? Nem tudom. De mindenkinek van valami perverziója. Itt fel lehet menni? Na, ne csináld! Na, ne csináld! Nem, de majdnem. Függőleges falon azért nem lehet által hajtani. Hát de hogy megyünk? Nem lehet, hogy a másik oldalon kell, de szerintem a másik oldal lesz a nyerő. Ez egy kicsit fáj azért a kocsinak. Nézd, itt is van egy ugrató, ez nem jó? De szerintem ez is menő volt. Itt jönnek már a srácok. És talán ránk is fordulnak, így van. Akkor hadd szóljon. Meg fogtok halni, srácok. Várj, nem. Másik irányba mennek. Ja jó, hát akkor jó. Itt találkozunk velük, yep. Head on. Eddig jó. Lebarálom. Nem tudja, hogy merre meneküljön. Sokkal gyorsabban kanyarodom. És ott van a darálás. Wow! Azt a mindenit mind a kettő felrobbant. Ez rohadt jó volt. És már nem is kell kiszállnom, hogy
a lootot begyűjtsem, viszont a kocsi elég szar állapotban van, úgyhogy egy kicsit csámbaket ránézhetne, hogy mi történik elől. Ide rövid tengelytávú autó kell, nitróval, könnyűkasznival, nagykerekekkel, hegyi felfutáshoz. Lehet. Rendesen működik a poroltás. Meg a szerelés. Egy darab ülés van az egész autóban? Most lettem észre amúgy. De semmi nincs ott elő sem. Hát gondolom mindent kiszedtek belőle, ami hasznosítható volt, aztán megmaradt az egész váz. Amit ugye rátettek így az alapjára. Megvan az autó, mehetünk. Rohadt jó. És mennyi ilyen lesz még? Mennyi fejlesztés lesz még? Tehát, hogyha itt akarnék felmenni oda, akkor hol mennék fel oda? Egy ülés kell, ha csak nem csajozni mész. Hát, ja, gondolom. Szerintem én még kocsival nem csajoztam. Nem csak azért, mert nincs kocsim. Hanem úgy amúgy is olyan furi dolog. Hopp! Szegény emberek itt vannak. Kellene nekik egy kis víz, ahogy vándorolnak itt végig a sivatagban. Ezért kapunk valamennyit, valami jót. Tessék, van itt víz. Igyatok. Vajon ez egy nő volt? Azért van a karva cicie? Mi? Jaj, ne! Hát belerongyoltak a tömegbe ezek a szarháziak. Jézusom! Hát megvetettem egy csomó embert, azt mi végre? Fúj, de rohadt vagy, te hallon. Akkor én most megöllek titeket. Nem én öltem meg őket, ez a szemét, aki beléjük rongyolt. Ez volt, ez zundorító. Ez a kis szar. Na hova mész? Gyere vissza most már! Akkor átkapod, hogy elmenekül inkább, miután megölte az embereket? Levadászom, nem érdekel. Ó, oh, na mindegy, nem, bosszút kell állnom. De itt lenne egy verseny balra. Hová megy be? Mi ez a kanyon? Ezt még nem is láttunk, ilyen területet nem láttunk még a játékban. Fúj, de rohadt gyorsan megy. Az lesz a vesztett kis haver. Én szóltam. Viszlát. Csapdába csal? Nem, szerintem megállt valamiért. Lehet, hogy rájött, hogy nem mehet át a másik territóriumra, nem tudom. Fogalmam sincs, de itt van egy nagy verseny. Akkor nézzük meg ezt az ugrató helyet. Megérdemelte nagyon is. Majd másikon megyünk fel. Én mindig lassúnak érzem a kocsit. Ez később nagyon nagy mértékben gyorsulni fog. Akkor meg lesz a V8, meg annak is a fejlesztései. Na gyerünk, egy jó versenyt csináljunk. Ez mindig egy kicsit neccesebb. Gyorsan mentelem eléggé, pontosan? Ott megy már a barrel bash, igen. Előbb kell elérnem a célvonalat, mint a többiek. Így van. És választhatunk autót, akár Ramörhead-ek is lehetnénk, meg Skullbutts is lehetne. Menjünk a Ramörbettel, vagy Ramörheaddel. Nem tudjuk ezeknek az autóknak a tulajdonságait, de... Hadd szóljon. Azt hiszem, itt autót is lehet nyerni. Ha lassúnak érzed, miért versenyzel? Mert jó vagyok. Beszerelték már a bombát alánk. A cél előttem van. Menjünk a vörös úton. Talán az... Hoppá, itt már van nitró. Oké, ez egy jobb verseny lesz, mert nitrónk is van. Figyeld a dárdákat, ahogy lengedeznek. Zseniális. Milyen nagy kerekei vannak ennek. Csicska! Én így játszom. Ez mi? Ja, ezekben nem szabad belemenni. Oh, wait! Ezek checkpointok. Azt hittem, hogy nem szabad belemenni. Na ezt elrontottam. Nem baj, megismerjük az utat az első verseny során. És tényleg arra kell menni, amerre vörös az út. Lehet, hogy ömlik az olaj.
Új, és ez mindig megállítja a kocsit majd. Aha, na ez a nehézség ennek a versenynek. Mi, és ez is egy olyan... izé lenne? Nem, ez csak elrepült ide. Hú, hát ez rendkívül durván megszeri majd a kocsit szerintem. Többiek jobbra menetelnek. Merre van a cél? Kicsit bal, jobbra nem. Itt checkpointok vannak, az a baj. Én így játszom. Elég jó vagyok. Akkor lehagytak minket nagyon csúnyán. De ennek nem tudom, hogy hogy lehet neki szaladni. Elég csúnyán veszi ugyanis a páncélzatunkat. Tehát, hogyha elengedem a gázt... Aha, el kell engedni a gázt. Jó. Hát 42 másodperc. Lényegében csak a piros utat kell követnem majd. Néhányan már lehet, hogy be is értek. Nem szabad úgy rámenni, hogy kanyar közben vagy éppen. Hú, ez kemény lesz ez a verseny, nagyon. Nem is a saját autónkkal megyünk. Azért is necces. De legalább nekem van nitróm. Azért robbanás. Újra, újra, meghaltunk. Jó, hát a vörös utat kell követni, ki van ez járva. Biztos, hogyha az ember sok időt tölt el, ennek a fajta versenynek a játszásával, akkor megtudja, hogy hol lehet levágni a kanyarokat a checkpointok közt esetleg. De egyelőre nekünk csak ennyink van. Megyünk az úton. This could work as cover. Na, gyerünk! Rágyorsítunk mindenki elé. És akkor meg kell csak őrizni az első helyet. Hú, de nehezen kanyarodik ez a kocsi, arrohadt mindenit. Hú, ez ott kapta, várjátok, várjatok, várjatok srácok, hát bénázom. Hídni. Kajak letolt az útról? Ez letolt az útról, ez csúnya volt nagyon. Lehet, hogy meg is tudnám őket semmisíteni, hogy felrobbanjanak. Nem mertem rákanyarodni, hülyeség volt, újra próba. Elnézést, elnézést, még egyszer. Hogy lehet újra próbálni? Nincs valami gombom rá? Hát lehet, hogy hamar bekövetkezik úgyis. Levágjuk a kanyart erre. Nagyon necces ez a kanyarodás. Rendesen húzni kell. Oké, retry. Hű, ezeknek a versenyeknek megvolt a maguk nehézsége mindig is. Emlékszem, hogy volt egy csomó, amit többszöri próbálkozásra sikerült csak teljesíteni, és minél bentebb vagy a versenyzésen, annál nehezebbek az útvonalak is. Alul kormányzott vagyok, igen. Hiába húzom jobbra, vagy jobbra-balra a kart, annyira azért nem fordul a kocsi. Kiesett egy kis kaja? Jól láttam? Hát te kezdjél úgy, hogy másik irányba állsz orra. Talán hátulra, akkor már nem lesz problémánk. Miért álltunk ilyen egy kerék pozícióban? Engedj már el, hátra megyek, te hülye. Na ne csináld. Ez a kanyar utáni checkpoint, ez nagyon rohadék. Ez nagyon undorító. És ez szétszedi a kocsit, hogyha ez robban. Mit tudsz csinálni akkor, hogy ne sebezze le a kocsidat? De következőnél meg is halunk szerintem. Hát necces, necces. És milyen, hogyha kihagynám ezt az egészet, és itt az ugraton mennék át. Szerintem az ugrató azért van ott amúgy. Jap, nézd csak, itt le lehet vágni a kanyart. Jó, ezt már látjuk akkor. Ez már a miénk. Muszáj, igen, igen, kiírta a játék, hogy... Látod? Barrel checkpoint missed. Pontosan.
Ó, Istenem, mekkorát kanyarodok. Hát megyek én itt fent is, nem gáz. Soha nem érem őket így már utóan. De viszont, hogyha ők arra mennek, akkor nem, ott van itt egy checkpoint, azt mindenképp meg kell szerezni. Azt gondolkoztam, hogy levágjuk valahol az utat, de nem. Gyárja telefonás? Szerintem nem is sem megy bele. Hát azt írja, hogy barrel checkpoint missed. Fene tudja. Mert ott is vannak barrelok. 25 szekünk maradt. Szerint... Na jó, menjünk tovább, nézzük meg. Egyelőre nem visítozik annyira, hogy baj van. Hát csak meghalunk, hát nagyon messzire vagyunk még. Tehát vagy tökéletesen mész végig, vagy sehogy. Igen, kemény autóversenyzésekben vagyunk ma. Ma még nem is voltunk izében, verekedésben igazság szerint. De nem bánom, én ezt a részét is nagyon élvezem ennek a játéknak. Nem nullázza le az időt. Miért le kellene nulláznia, vagy mi? Tehát, hogy nem ad hozzá időt, arra gondolsz? Kerüljünk rájuk jobbról. Gyorsabban indul a kocsink. Nagyobb a sebessége. De nehezebben kanyarodik, mint ők. Kicsit menjünk ide ki a jobb ívre. Aha, ez lehet, hogy nem volt hülyeség. Így, ez az. Ez az, de engedj már el, te hallod? Jó, akkor menjünk így, nem bánom. Ez nagyon szemét dolog volt tőle, hogy lenitrózott az útról. Bár csak itt lehetett volna elmenni jobbra. Oh my god, na várjál, gyerünk nitró, gyerünk, szedd össze magad. Ott vannak már a checkpointok. Ott az első hely. Na ne csináld! Fucking hell! Felvette előlem. És milyen, hogyha a következőt szedném fel előle? Hát lehet, hogy nem annyira gáz. Roncsderbi van, nem fog elengedni, ja. Ennyi, nyomjuk azt a nitrót, mert szükség van rá. Gyerünk tovább. Addig nem annyira para a helyzet. Jobbak vagyunk most jó sokkal. Szavasz Edúj, mi a helyzet? Üdvözöllek, jó estét kívánok. Ott van már a célvonal, de egyet misszeltünk, ezt megnyerhettük volna, hogyha nem vág be elénk a checkpointnál az a rohadék, ugye? Hát nem tudom, így szerintem nem nyerhetjük meg. Barrel bash failed. Az idő jó lett volna, de ott nem mentünk át. Mindenkinek szép napot, mondja közben Szabolcs. Nagyon szépen köszönöm a 15 dolláros szurkolást. Nagyon nagy király vagy, mi a helyzet? Hogy vagy ma este? Remélem, hogy minden szuper nálad. Szia, szia! Szép estét pontosabban, így van. Remélem, hogy jó napod volt. Szia, szia, és nagyon szépen köszönöm a csatorna támogatását újfent. Tényleg el kell találni, látjátok, mert megnyertem, de nem nyertem meg. Nem szabad ezt játszani, tehát konkrétan újra is indíthatjuk a meccset, hogyha egy kimarad. Enemy biztos nem megy bele, csak csal, igen. Most értem, az a melóban volt egy névváltás. Te milyen néven voltál addig, Edúj? És milyen név ez? Ez helytelen volt, de nem baj. Szép lassan. Megvan.
Bevágjuk a kanyart, gyönyörű, gyönyörű. Ez lesz a jó. No, wait! Oh my fucking hell! Oh god, ez nagyon szar volt. Valatunk, mint egy hülye. Néha előre is kell nézni a játék, mert ez így már nem lesz meg. Ha már azért van esélyünk, hogyha erre megyünk, nézzük meg. Wow! Jó, ezt vagy egyenesen mész át egy ilyen, vagy sehogy. Hát a Jaranzó! Edu-t jobbnak éreztem. Honnan van ez az Edu-i név? Nagyon szépen köszönöm, szavasz, jó estét kívánom. Berolbes meg volt. Itt vagyunk már többiek mögött, nem vagyunk annyira lemaradva. A baloldali célzom meg, az csak meg lesz. Jó, nekünk jöttek, kitolnak minket, teljesen letérített az irányról. De nem baj, nem gáz, megyünk tovább. Hát az első nagyon messze van, de szerintem másfelé mentő. Ne tolj már bele a szakadékba, te szemétláda. Jó, jó, hát ez nagyon kicsúszott. Mekkora egy rohadt volt ez? Már megint. Hát az első hely már nagyon messzire elhúzott, ez már itt nem lesz meg. Vágj! Vágjunk be eléjük, úgy értetted? Nem ment bele a checkpointba, látod? Nem megy bele. Az eleminek mindegy, ők halálra ítéltek. Hát itt kellene még, vagy nem tudom, 15 másodperc szerintem, hogy ez meg lehessen. Végre sikerült sebességet szerezni. A második helye miénk most, és most megvan minden checkpoint. Itt egybe se mentek bele a rohadékok. Bárkinek érsz mellé, támad a hátsó kerekét. Azért, mert akkor kicsúszik mindenképpen. Az a baj, hogy akkor bevág eléd, akkor mit csinálsz? Saját világomból egy hatkezű isten, aki pofonnal üdvözöl. Az igen! Hatszor? Nehéz ez a... ez a menet, de nem lehetetlen. Egyszer már megvolt, azt meg is nyertük volna. És itt nyomunk már rá egy nitrót, meg még egyet. Lehagyjuk a többieket, így nem lehet baj. Balról kanyarodunk, nem nyomjuk a gázt. Ne egy kerek kezébe megőrülök. Jó, most alig nyomom a gázt. Ez nagyon szép volt. Most próbáljunk meg ezen nem kisodródni. Egyenesen előre, gyönyörű. Gyönyörű! Jaj, de szép. Majdnem jó volt, majdnem tökéletes. Oh fuck me, a segge, hogyha hozzáér a falhoz, az nagy baj. Nem baj, megyünk tovább. Eddig szuper. Rég izgultál ennyire játékon? Ne csináld, miért? Ilyen hatással van rád a Mad Max? Eddig gyönyörű. De lesz elég időnk? Szia Queen, jó estét, hogy vagy, mi a helyzet? Vége a streamnek? Egy jobbos kanyar. Átmegyek? Én nem megyek ott át, nem merek. Gyönyörű, mehet a nitrózás, gyerünk tovább, tovább. Imádod a gémet? Na, ennek nagyon örülök, hogy ennyire tetszik. Amúgy most le van akciózva 4 euró, azt hiszem. Na, és sikerült mindent megcsinálni? Azt hiszem, hogy valamiket rajzoltál ma is. Hát, ezt most nagyon nagy fölénnyel nyertem. Nagyon jó volt az elején a nitro taktika. Nagyon-nagyon szépen nyerjük most ezt meg. 25 sekund maradt. Legendás, 1.53 maradt. Megkaptuk a Remörhetet meg a Griffa tokent is. Királyság! És akkor ez az új autónk. Hát igazság szerint nem egy rossz darab, de nem ezzel fogunk nyomulni. Innen kezdődött a verseny, és egészen idáig feljöttünk. Kíváncsi vagyok, hogy van-e még a közelben máshol is ilyen verseny. Itt például van egy fent. Szarunk rá! Versenyezünk tovább. Új autók jönnek meg minden is. Azt nem tudom, hogy ezeknek az alkatrészét amúgy hasznosítani lehetne vajon.
Köszönöm. Nem, ma lassan haladtam, sajna, de Szerisznek tetszik, úgyhogy az a lényeg. Ja, mert hogy neki készült most valami? Panel? Vagy mi volt most? Valamire emlékszem. Legyünk felfelé szépen a következő versenyhez. De szóljatok, hogyha nagyon unjátok, mert akkor nem kell feltétlen versenyeznünk. Egy új kocsit, egy új pályára fogunk kapni. Panel készül, aha. Az menő. Itt nem lehet harpunt használni? Nem, ezen a kocsin nincsen. Pedig oda fel kéne mennem. Hát az van, hogy ezzel a kocsival. Aztán nem tudjuk kiszedni, de ha már erre járok, akkor megcsinálom nyilván. Ott hozza már csambeket a kocsinkat. Na, add ide! Mennyire lónál az vezető ülésről a szemétláda? Nagyon helyes. Azt le is visszük egyből. Szórakoztatna, akkor jó, akkor örülök. Ez a kocsi, ez ezerszer jobb. Könnyebben lehet kanyarodni vele. Jobban működik. Ez a mi kis autónk. Na, nézzük, hogy merre megyünk. Mondom én, hogy ennek a játéknak megvan az a sajátos, nagyon ritka hangulata, ami az open world játékokban nem mindegyikben van meg. Itt mész, és folyton van mit csinálni. Hát például itt összeszedhetném a scrapeket. Egy-két banditának a fogát most kiverem szerintem. Adjátok ide a scrapet. 100%-ra kilútoltam a helyet. Most jól kicserezem őket, nem fogják tudni, hogy hol vagyok. Szia cica fő, jó éjszakát, jó pihenést kívánok, és köszönöm, hogy itt voltál. Ügy, de milyeneket verünk már az új fejlesztett 10 évvel. Most mi történik? Ja, most megvan, oké. Tehát, hogy a fejlesztett boxer olyanokat ver oda, hogy megőrülsz. Gyönyörű. Így, valami lelőtt egy sniper távolról. Az baj. Kaptunk 2 shotgun shot, meg egyet bónuszban. Nem, pontosabban a 2-ből egy Hogy rohadnál el? Hát nézd meg, hát megöl. Megöl a sniper. Vedd már fel a lootot, aztán gyerünk, dash. Nem maradt itt kaja, vagy valami? Víz? Semmi szerintem. Az a sniper onnan olyan messziről. Hát én azt felveszem, azt a snipert, hadd menjen. Á, te hülye! Te se lősz már nagyon többé. Scrap van ott, jó sok, hogyha jól látom. Jó, hát ez csúnya volt, ez nagyon megszedte a HP-nkat. Nincs is elég vizem amúgy. Na jó, megmaradunk ennyi HP-n. Szerintem nem iszunk most vizet, az maradjon meg HP-nak. Keresünk valahol kaját inkább. Lehet, hogy itt a hőlékbalonnál lesz is. Ezt a hőlékbalont azt meg kellene oldani, mert ezen a területen még nem látjuk át, hogy mik vannak itt pontosan. Innen megyünk fel. De egy ocsmány volt az a sniper amúgy, hát vagy 3-4 lövésbe kaptunk tőle. Kajátok van? Ott van a kaja. Tudtam én, hogy kell az nekem. Mennyi HP-t ad vissza? Hát azért adott szépen. Jól tettem, hogy nem ittam el a vizemet. És akkor ide meg kellene fuelni. Meg kell tölteni szerintem a tankot, mert ez így nem lesz elegen. De ott van fent még scrap. Amúgy lehet, hogy van benne fuel, nem tudom. Lehet, hogy a kocsiról kell majd hozni. 2 sniper töltényt kaptam, meg egy csomó scrapet. Nice. Ez itt működik most? Ez a dolog? Reménykedjünk benne, hogy működni fog. Szálljunk be. Nem. Nem nyert. Jó, hozzunk kell a fuelt valahonnan. Van nálam a kocsi hátulján, de azt nem feltétlenül erre akarom használni. Ott lerúghattam volna a létrát, és akkor nem kellett volna... Ott bent van egy elágazás. Csak azt hittem, hogy van, de nincs. Útira van itt fuel valahol. Várj csak! Ha ezeket kiengedném... Most mitől lett hangosabb a játék?
Ja, hogy Moki volt szórakozik, bocsánat. Nem tudom, miért csinálta ezt. És hogyha kiengedném a léggömböt, akkor mi történne? Nézzük meg. Mert hogy itt ezt meg lehet hackkelni. Nem lehet, hogy csak ezek tartják a... Aha, hogy ne szálljon el. Szia Citrozoé, hogy vagy, mi a helyzet? Szerintem ez a megoldás itt. Nem más. Most már működnie kellene. Ez egy apró ilyen kis puzzle dolog volt ezek szerint. Nagyon minimál dolog, de benne vannak ezek a játékban, és ezek az apróságok teszik. Hogy mondjam, tehát fenntartják a játékos érdeklődését folyamatosan. Most már mehetek vele? Hát ott működik már. Nem is a fuel volt itt a kérdés, hanem hogy le volt rögzítve. Rohadt jó az ég a szemben. Itt is nagyon jó. Ott vannak még a szélerőművek valahol szemben. Nagyon menő. A régió felfedte magát. Na lássuk, hogy mit látunk a távcsövünkön. Ott van egy oil pump camp, egy death run. Egy erős scarecrow, egy sniper. Egy erős scarecrow, egy madárijesztő ugye. Na hát, nézelődünk, ez micsoda, itt is van egy Death Run a közelben, a halálfutam. Itt nem látok sok mindent. Nem, szerintem körbeértünk. Vagy várj csak, nem, még nem értem körbe. Vagy de mégis. Most értem körbe, aha. Jó, nem sikerült mást felfedezni. Itt meg a közelben nézve már semmit nem találok, oké. Így most. Kicsit jobban megtelt a terület. Jó. Mehetünk lefele. Kérek szépen, másnak vartam cosplayt. Holnap folyt köv, magamnak is kéne valamit alkotni. Mit fogsz alkotni? És milyen cosplayt csináltál? Szávasz, Lixon! Na, kiszálló. Lerúgom a létrát. Lemászom a létrán. Mehetünk is tovább. Szerintem a következő az autóverseny lesz, amit megcsinálunk. Szevasz Dominikus, jó éjszakát, jó pihenést kívánok. És az autóverseny nincs is messze innen. Nagy királyság, meg vagyunk, mehetünk. Nem mehetnék mondjuk a saját autómmal, hoppá. Sokkal királyabb lenne ezzel az autóval versenyezni. Kicsit erőteljesebb. 3 litró meg minden. No name karakter, amit csinálsz másnak? Barbara nagyarok a Genshinből. Barbarának most lett egy skinje, azt nem tudom, hogy mennyire láttad. Ez ugyanaz a fickó. Na várjál, itt csak a speedstával mehetek. Íj, na ez kemény lesz. 1.41-re kapjuk a Griffa tokent. 1.41 alatt kell megcsinálni. És itt nem is lehetett autót választani. Azra a skin-e nagy az? Hú, hát ott azért a... teljes szom kint van minden. Skinek is vannak miért? Nem tudom, mert ingyen megszerezhető. Itt nem lesz nitronk, ne felejtsük el. És nem látom az utat, hogy merre kell menni. Ja de, látom, mehetünk. Várj, hát a szemétlád, de nehogy meg is. Ugyanúgy... ez nitro nélkül nagyon kemény. De ugyanúgy kell mennünk. Isten, a szemét! Oh my god! Nem baj, gyorsabban fordul a kocsi. Lehet a sebessége is nagyobb lesz, mindjárt kiderül. Jó, ez az első futam. Ez várható volt, hogy valami szarba fogunk belefutni. Content az jobb, mint a skinek. Igen, ez így van, de hát mondd ezt a Mihojónak. Mihojónak, mit tudom én. Mihojó? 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 Kínaiak, amúgy. Na, a Bence is megébredt, szevasz, üdvözöllek, hogy vagy ma este? Ott van a következő. Checkpointunk. Gyönyörű.
Nem vagyunk annyira messze a céltól amúgy. Ezt itt levágom. Gyorsabb a kocsi, gyorsabban gyorsul. Meglőtt egy sniper, hogy rohadjon meg. Kilőtte a kerekemet a sniper? Kilőtte a hátsó ke... Kilőtték a hátsó balt. Mi a fene az, ami ott világít fent? Nem tudunk menni kerék nélkül. A tengelyen gurulunk. Na ez így nem fog menni, ez így biztos, hogy nem megy. Lehet olyat, hogy... reszetelni a futamot esetleg? Hát most még rám jönnek a táposak is. Hogy lehetne ezt esetleg? Vagy csak vissza kell mennem a kiinduló pontra? Ilyenkor nem is lehet fast travel. Jó, hát lejár az időnk. Szevasz Grundár, mi a helyzet? Úristen, az egy bogár? Lehetséges. Lehetséges. Hogy az volt valamikor. Na most már hátsó kerék nélkül tolja. Na téged én most megöllek, vágod? Hát, hogyha lenne még néhány más. Majd a robbanásba belehalsz, jó? Gyere! Helyes, felrobbant. Ha a sniper mondjuk a kocsinak a burkolatát találta volna el, nem tudom mi ennek a neve, kasznit, és nem mondjuk a hátsó kereket úgy abroncsostul lövi le a tengelyről, vagy nem tudom mi ennek a neve, a belső fémrész. Hát akkor lehet, hogy megcsináltuk volna. Egészen szépen vettük az akadályokat. Itt lehet nyomni egy jobbos kanyar. Szia paradicsom, jó éjszakát, jó pihenést kívánok, és köszönöm, hogy itt voltál. Azt a snipert lehet, hogy meg ki kéne szállni, le kéne lőni. De ezzel a kocsival nem tudod megcsinálni. Ahhoz a másik autón kellene. Tolják ki nyugodtan, tolják ki persze. Azt amúgy el lehet pusztítani ezzel a kocsival? Nem, ez strong. Ebbe beleakadtam, hülyeség volt. Nem baj, megyünk. A sniper az a lényeg, az ne találjon el. Jó kis Skyrim volt? Reggel meló, aztán RPG-zgettem. Nem, RPG-zgettél? Micsoda? Megy a roleplaying durván? Ilyen French made vagy a GTA világában, meg ilyenek? Ez meg volt. Egyet lehagyunk. Jöhet a következő három. A sniper valahol itt vitt el minket szerintem. Egy éve és két hónapja nyomod az RP-t. Jézusom, az nem semmi. Nem is tudtam, hogy ilyen régóta van. És még mindig nem untad meg, ez hogy lehet? Én nem tudom, bármikor ránézek a világomat elunom. Most nem lőtt el a sniper legalább, az már egy pozitívum. Következő checkpoint arra. Esélyünk van még a harmadik helyre. Ezzel a kocsival nem tudom, hogy lehet megcsinálni nitró nélkül. Jobban gyorsul, mint a többi. Hát pont nem lett meg a harmadik hely, de közel volt. Személyes időnk 1.41.56, tehát ezért már megkaptuk volna egyébként a Grifa tokent, de nem számít. Én viszem a történetemet, meg a eszméletlen jó közösség. Ez melyik szerú ez a... Mi a jó istennek hívják, tudod? Na az. Na nézd meg, mi meg le főnököző privátban. Milyen izé vagy. Segíteni akartam volna pedig. Nightfall, azaz, igen, azon nyomja mindenki. Akkor majd legközelebb nem szólok. Jobb oldalon. Igen. Elsők vagyunk, ez jónak néz ki. Ez most itt nem néz ki szarnak. Nitro nélkül megyünk, ami azért nem a legkönnyebb dolog. De meg lesz oldva. Várjál, jobbra kellett volna mennem, mi? Eddig jó volt az első hely. Hát a többiek megérkeztek sajna. De nem gáz, meg lehet ezt még oldani. Jön a vihar, na jó, menj már!
Sniper, vihar, van itt minden. Ez most le akar tolni. Le akar tolni, de én vagyok most az erősebb szerintem, így van, nagyszerű. Még meg lehet, hogyha nem jobbra térek ki innen, sajna, mindegy. Vágjunk át, még meg lehet, még van esély, még egy nagyon pici esély, megvan. Hűha, nem jó jelent, oké, bevágott a vihar, semmi baj, nem látunk semmit. Wow! Azt a rohadt mindenségét, nem ennyi nekem? Ott van a következő checkpoint, de nem látunk semmit. Na jó, hát így azért nehéz megnyerni. Pont ilyenkor jön a vihar. Vagy visszafújja a kocsikat amúgy. Megint csak harmadik hely lett ez így. 1.41.93. Tényleg egy bogár. Jaj, azt szerintem is. Ha a végén nem jött volna be a random tényező, akkor szerintem esélyesen megnyerjük ezt most. De jó ez a vihar, és jó hangos is ráadásul. Na, what? Lejjebb húzom a hangerét. Hát ezt így hogy csinálod meg? Ez komoly. Na ez nem semmi. A többiek persze tudják, hogy merre vannak arccal. Na váltok, lejjebb húzom még jobban a játék hangerét. Így. Rohadt menő benne a vihar, nagyon jól meg van csinálva, de... Hát azért... Ja, hogy neked nitród van, te szemétláda. Ránitrózott, amikor kilökött, értem. Ennek el kell ülnie szerintem ahhoz, hogy ezt meg tudjuk csinálni. Tiszta időben nem gáz. Főleg, hogyha az elején átveszed a versenynek a vezetését. Hát azt el is misszeltem. Jó, már mindegy, már mindegy. Oh, semmi baj, semmi baj. Nem futunk rossz időt most sem. Meg itt le lehet vágni. Hoppá! Aha. Na ezt majd alkalmazzuk. Máskor, hogy itt átmegyünk az adta izé alatt. Ez egyértelműen király volt. Tovább, tovább. Ha nem hiszeltük volna azt az egy szart, akkor most jó eséllyel mennénk amúgy a célvonal felé, hogyha nem löknének ilyen csúnyán. Lőtt ki pisztollyal? Amúgy ki lehet. Tehát nincs megtiltva a használata. Csak erre nem akartam volna pocsékony, látod? Tehát így lehet ilyet nyomni, hogy kilövöd a csávót. És megáll előtted. Ilyet láttatok? Hát milyen verseny... Ja, de ezek nem is a versenyzők, hanem akik itt járók el... Oh my god, oké. Okay. Az itteni helyi arcokba is beleakadtunk, még a vihar kellős közepén ráadásul, akik beálltak elénk. Azt hittem, hogy... Hát mondom, figyelj, biztos izé itt ők is versenyezni akarnak. Hát mondom, az úgy nem úgy ment volna, hogy ezek befordulnak elénk egy verseny közepén. Nem ezek a helyi akadályozott tényezők. Bekostolt igen a helyi menő csávója. És ezt viharban kell megcsinálnom, mert nem megy el. Fú, ez nagyon meredek. Nézd, ott megy egy olyan láda, amiben van vagy 1000 scrap. Már is kanyarodunk, a többiek elé megpróbálunk bevágni. Eddig jó. Eddig minden szuper. És itt kell jobbra menni, ha jól emlékszem. Kár, hogy nem látjuk az utat, de... Túléljük. Hoppá, valami... Szétszedi a kocsit a vihar! Mert valami belém ütközött oldalról. Következő checkpoint meggyilkol. Ne csináld már! Oh my god! Na jó, na jó. Hát nem könnyű ebben a játékban győzni. De még esélyünk van valamennyi. Nem adunk annyira szarul, csak a kocsinak nincsen már HP-ja egyáltalán. Nulla. Úgy tűnik, hogy nem sebeznek a hordók legalább. És hova megyek? Jobbra megyek. Íj, volt egy sniper lövés. Ezek a viharban sem állnak le. Na, nehogy már most nyerjen meg 0 HP-val. Nehogy már az nyerjen, aki nem tud főzni. Itt most nem tudom, hova megyek. Hova megyek? Fucking hell, hova megyek? Nem tudom, erre megyek.
Azt a mindenit! Hol vannak a többiek? Eddig szuper minden. Na ne csináld, hogy megcsináltam. Hát ez hogy lehet? Hát ez hogy lehet? Megcsináltam. Mindenki látta. 1.24 alatt. Oké, mehetünk tovább. Azt a rohadt minden itt, de hangos. Oké, bocsánat, lejjebb veszem. Wow. Jó, ki kell, hogy szálljunk ebből. Többieket levadásznák? Hát vagy a vihar vitte el őket? Kérem a kocsimat. Jön egy war party, nem baj. Hű, azt a mindeni. Az az én autóm? Az az én autóm szerintem. Be kell, hogy másszak, ott vannak a... Adjál már, te csicska. Ne, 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 elmegy a vihar, te hülye. Ott megy a láda. Össze kell szedni, rengeteg scrap van benne. Jó, megvan, és akkor most mi lesz? Hogy ki kell nyitni? A mother loot boxot? És ezt úgy kell, hogy neki csapod a falnak, meg ilyenek? Menj már, ez rohadt jó. Na várja, várja, várja. Oké, egyet megfogtam, de mi lesz most? Lehet, hogy meghaltak a VR-ban. Ja, könnyen lehet. Itt egy másik doboz. Jó, van kettő dobozom. És hogyha szétlőném őket, akkor mi lenne? Hát megy ez? Nincs itt baj. 100 scrap van egyben, és 2 darab dobozt találtam. Na ez nagyon durva. Sőt, 25-öt bónuszban is kapunk még. Oda nézd, mennyi scrap. Hogyha elütnek, akkor se érdekel, mert van 1000 darab scrapem. Wow! Ez marha jó. Na ebből fogjuk most a potya cuccokból megvásárolni a királyabb dolgokon. 4-es sniperem lehetne. Várjál, a harpunt azt most rakjuk fel 600-ból. Ez marha jó. Várjál, várjál, várjál. Ezt lehetne még nagyobb szintre növelni, ezt a harpunt. 900-ba kerül. Ezzel ki lehetne tépni a kerekeit a kocsiknak? Wow, az mekkora király. Motor? De nincs új motor. Azt nem találtunk még. Azt majd a következő területen kell. Egyelőre még csak ilyen extra dolgokat tudunk csinálni. Motor még nincs. Újabb. De majd az is lesz, ne aggódj. Wrist armor, az kell, igen. Mert már megszerelés a fejlesztés. Na jó, ez elég alapvető. Nullába kerül, kérem. És lehetnének új skillek is. Ja, várj, itt lehetne ilyen is. Aha, jó, ezt is kérem. Mi, és lehetne még szőrösebb? Lehetne még szőrösebb? Jó, azt is kérem. Hogy a VR van? Jó, fullos szőrzetünk van ezzel legalább. Skilleket is vehetnék magamra, van még 331. Normál Perry-vel lehetne... Micsoda, így visszaütni a melee weapon-nel? Ez érdekesen hangzik, hogyha valaki melee-vel üt ránk, akkor visszaütjük az arcába. Jó. Szerintem nem jó kocsival vagy. Hát szerintem ez meg a saját autóm. Milyen típusú ez a kocsi, amivel mászkálsz? Nem tudom, most rakom össze hulladékfémből. Miért? Eddig királyok vagyunk. Ezt a területet elméletileg akkor kitisztítottam. Yep. Ott lehetne aknázni egyet. Ott azt már szerintem... Nem, azt még nem néztük meg. Itt van két különböző ugrató. Ide jöjjünk, nem. Az aknamező az nem kell. Itt megnézhetnénk egy kempet a közelben, de még az nem kell. Itt lehetne magunk közleni nyersanyagot. Itt egy ugrató, ez kell nekem. Az a Scarecrow, az mehet. Egy pimpelt Mustang lehet? Viszlát. És mocskos jó tényleg a tűzefekt. Láttátok, hogy milyen volt a tűz a robbanáskor? Ennek adunk egy kis vizet, bár nekem sincsen sok. És remélem, hogy nem rongyol belég senki. Biztos, hogy jól járunk mi is, hogyha adunk nekik vizet. Eredeti Mad Max egy Ford Interceptor V8-at használt. Thank you, stranger. Nagyon nem értek a kocsikhoz amúgy. Hmm.
És hogyha ezeket folyamatosan itatod, akkor kapsz meg ilyen grifa pontokat? Szerintem, ja. Mehetünk tovább. Lehet, hogy most egy picit hangosabbat a kocsi, kicsit visszább veszem így. Aknemező balra. Grifához is elmehetünk, mert szerintem vannak pontjaink, amiket elhasználhatnánk. Csak nem látom, hogy ezeket hol írja vajon. Azt nem írja sehol. De, van 10. Azt meg kéne csinálni. Mellett mi van? Volt nála kaja, láttátok? Jaj, ne, egy hullát zabál. Mit teszik? Ó, Istenem. Mit teszik? Ne, egy gyíkhúst találtunk, hál' Istennek nem a hullát zabálta. Én sem értek hozzá, csak a típusokat ilyesmi ismerem. Áááá. RP miatt ismered a kocsikat? Durvi. De miért van itt hagyva scrap? Hát ne, ne csináld már, most kiszállok. Még jó, hogy gyorsan lehet kibeszállni. 10 darab scrap volt ráadásul, megérte összeszedni. Jó, azért menjünk el Griffához először, mert... Griffánál lehetne... extra lootra szert tenni, hogyha rátolunk még a scrap begyűjtésre. Ha... az lehetséges persze, aztán lehet, hogy nem az. Meg max HP, meg ilyenekre rá lehet gyúrni. Több víz, több kaja, több HP. Itt van valaki, nézd? Kivittem egy nagy ciklát. Hoppá, hogy felugrott a platóra az a szemétláda. Társa megvezetni akar? Szeretett volna. És te most át akarod lenni a vezető helyét? Jól tetted, ügyes voltál. Ilyen kocsim már van vajon? Kellene gyűjteni majd egy ilyen olyan kocsit, ami beizé van. Tudjátok, a scrap, 500 scrap, az nagyon jó lenne. Na, elosztjuk a pontokat, aztán húzzunk el innen. Megint megmondja, hogy... elutasítok mindent, a múltamat és mindent is. Mesélj azokról, akiket holtan hagysz az út mentén. Kifolytva belőlük az életen. Hát nem az én választom, vagy nem én választom a gyilkolást. Nem félsz a gyilkolástól, mert azt hiszed, hogy tudod irányítani. Ilyeneket mondasz magadnak, hogy nem a te kezeden szárad a vérük, meg ilyenek. Talán nem is a gyilkolást élvezed, de a pillanatokat, azokat a pillanatokat, amikben csönd van a harcok után. Aha, hát lehet, hogy igazad van. Lehetne még lootot? Igen, azt kérem. Ilyen legend levelet lehet nevelni. Fogalmam nincs, hogy mire való ez a legend level. Megy már ott a HP is. Melee weapon, muníció, azt kérem, igen. Fury mód az most nem kell, inkább egy kicsit kevesebb üzemanyagot használjunk el. Több víz, és jó lenne, hogyha több kaját is, több HP-t szereznék vissza a kajából. Ez mire lenne való? Tovább lehetne használni a melee weaponokat, az is mehet. Fury mód nincs. Több damage lenne, hogyha melee weapont használnék, akkor onnan egy pont lejön, oda egy pont átmegy. Na hát lehet, hogy nem is kell ennyire sok víz amúgy nekünk. Menjünk inkább a melee damage. Oké, mehet. Wheeler Dealer level 7-es lettem. Ez a legend level, ez nem vágom, hogy mire jó. Nem lehet, hogy a garázsban új cuccok nyílnak meg. Például mi ez az ornament, amit most kinyitottam? Fogalmunk nincs. Pedig azt írja, hogy van valami új. Ez? De hát ezt már láttuk, ezt a lórát. Oké, mehetünk. Ott már írdatlan sebességgel közlekednek a srácok. Marha jól néz ki ez a hely. Hol vagyok? Szerintem elvesztettem a bejárat, ugye? Aha. Na jó, kihívjuk ide a kocsit akkor. Azért óvatosan essünk le, mert ismerjük már annak a kimenetelét. Hogy a fenébe mászok le innen? Jó Isten! Adott Griffa, behívtál ide a tutiba rendesen. Hol van a kimenetel erről a helyről? Mert hogy itt állt a csávó, és akkor... Ti látjátok, hogy hol lehet átcsúszni a falon?
Á, itt volt, az csak el van dugva. Oké, megvan, megtaláltam. Nem szabad elfelejteni Max-nek a képességeinek a fejlesztését sem. Tehát hiába a kocsi meg minden, az nem fog minket kisegíteni egy-egy campnek a levadászásakor, sajna. Ezt a kék valamit, ezt annyira megnézném, hogy ez micsoda. Nem láttam még olyan helyet itt a játékban. Visszafordulnál? Nem, nem fordulnak vissza, oké. Okay. Nem is egy per egy a kocsi, hanem csak hasonlít rá. Hát gondolom nem kapták meg a jogokat a gyártóktól, hogy használhassák az autószerkezeteket. Főleg nem ilyen törési ízék, bigyók, meg ilyesmi. Azzal mi van azzal a kocsival? Hát ezzel nem tudom mi lett. Jaj, nem lehet azt csak úgy másolni, ugye? Mondjuk az ilyen nagyobb izé, autóversenyzős játékok, meg ilyen rally, meg mit tudom én, azokban szerintem biztos, hogy benne vannak rendesen is megcsinálva. Long Starkról beszél? Miről beszél? Mi ez a hely vajon? Na, egy sniper, észrevett. Hűen nem jó jelent. Szálljunk vissza. Hova lett a vizem amúgy? Eltűnt a vizem? Ez mi ez a fény, ami ide vetül? Szerintem annak le kellett, hogy essen. Az mi az a fény? És akkor ezt nem is lehet meglőni? Nem, ide bemegyünk. Itt fájtolni fogunk, de nem vágom ezt a helyet. Nem ismerős számon egyáltalán. Sőt, bemehetnék innen oldalról is. Nézzük meg, hogy innen hová megyünk. Már amikor az ember neki tud menni a létrának, mert ha nem, akkor béna vagy. Itt adtad a népet? De ennyivel? Azt hittem, hogy csak egy-két kortyot isznak, nem az egészet. Az egész kulacsot, de rendben. Megitták? Akkor most már ez van, majd innen szedünk ki. Stank Gump, Gump Camp. Ez nem tudom mi ez a Stank Gump. Hát gondolom itt valamiféle boss téma lesz, aztán össze kell vernem. Még jó, hogy fejlesztettem az utcainkat. Itt egy insignia. A Warcryer már is nyomja? Meglőttek! Ja, szar lőtt meg. Legalább a Warcryer meg lett. Na hol lehet az a sniper, amelyik leszedett amúgy? 6 darab scrap lesz majd itt bent. Leugrunk és szétverjük őket. De nézd, milyen kifestett fiúk vannak itt. Mi a fene? Ezekre gyorsan kell reagálni. Azt a mindenit. De durva arcok vagytok. Kicsivel erősebbek, mint az eddig megszokottak. De hamar elvertük őket. Nem víz, hanem aquacola, és nem szabad rászokni, mert fájni fog a hiánya. Milyen igaz? Ez milyen igaz? Mennyire durva lehet egy olyan jövőben élni, ahol nincs víz, nem? Mármint, hogy hát igazából nagyon minimálisan bevihető mennyiségben áll rendelkezésre. Ezt én kirúgdosom. Talán itt lesz benne fuel, hogy a másik kaput ki tudjam nyitni. Egyőre semmi. Hoppá! Ugye nincs hangcsúszás, srácok, mert megörülök, hogyha van. Elméletileg nem szabadna, hogy legyen, mert nem látom. Úgy látom, hogy minden rendben. Egész szépen növekszik a weapon damage, meg a durability, hogyha innen használom. Nincs? Oké, köszönöm szépen, nagyon kedves, hogy meghallgattátok. Itt van már a Ceres. Na, jó estét, hogy van apukád? Mi a helyzet? Akartam tőled kérdezni valamit. Jól vagy? Itt erre. Tehát lehet csúszni? Onnan lehetett volna ide jönni, oké. Okay. És itt van már a víz is, nagyon jó. Hú, itt rengeteg vizet tudunk magunkhoz venni, még fel is tudom tölteni a HP-m, nézd csak. Fullon volt és 40% vagy 30-50% extrában nyerjük, nagyon jó. Iszunk.
Nem ismerjük ezt a kempet, nem vágom, hogy hogy működik. Iszunk többet. Én meg vagyok, apu is rendben van, még az intenzíven jó kezekben sokkal jobban. Örülök, jól van, nagyon helyes. Akkor jó minden. Azt akartam kérdezni, képzeld el, megnéztem a Final Fantasy 7 remake-nek az update-jét, hogy megvásárolható. Elméletileg 3500 forint lenne, tehát én beruháznék rá, de képzeld el, hogy a PS Store-ban azt mondja, hogy te azt nem veheted meg. És nem értem, hogy miért. Hát megvan a játék, összeszedtem a PS Store-ból. Vagy csak azoknak lehet 3500-ért megvenni, akik megvették rendesen a játékot? És egyébként megcsászheted az egészet úgy, ahogy van. Nagyon gáz. Tehát most nem tudom beszerezni a PS5-ös upgrade-et semmiképpen. Mert a Sony azt mondja, hogy vedd meg a teljes áru játékot. Csak akkor veheted meg, a teljes áron van a Na jól van, elmehetnek a tudat hova. Hát ez nagyon gáz. Ez szerintem nagyon gáz viselkedés. Te mit gondolsz erről? Hát azért ez tényleg rohadék dolog. Minek adták akkor oda? Tehát, hogy még ráfizetve sem tudom megoldani. Itt azt akarom meg... Na, innen jöttem, oké. Okay. Csak meg akartam nézni, hogy van erre loot. Emiatt vettem a tervek közül a játékot, ezt a mentalitást nem támogatom, ugye? Mert hogy az ember hajlandó lenne fizetni érte, ugye, hogy havi szinten fizet a PS Plus-ért, tehát éves szinten 12-18 ezer forinttal támogatjuk őket, meg még ugye a konzol, meg még ugye a játékok, amiket veszünk rá esetleg. És akkor erre benyomnak egy ilyet. Oké, bárkinek, aki még... Bárkinek, aki még a Justice-ból ide járna, kidobtak minket. Jönnek a disznók ide? Tehát, hogy... Vagy durván viselkednek velünk a disznók? Aha, oké, találkozunk egy lila helyen. A lila helyen. Lehet, hogy megölték a hölgyünket, de soha nem fogják megtörni a szellemünket majd. Igen, az igazság, tehát, hogy végül igazságot fogunk szolgáltatni. Térjenek vissza a vizek. Mi a fene? Ez valami szektás téma lehet? Tehát, hogy megölték a vezetőjüket. Square Enix az új EA Games. Pedig ez nem volt rájuk jellemző. Egyáltalán nem. Sőt, nekem a Square Enix volt kvázi a legkedvesebb fejlesztő csapatom. Vagy kiadom, bocsánat. Meg mint fejlesztők is, a marha jó játékaik voltak. Most ez nem vágom, hogy mi ez. Kifizetném a pár ezeres update-et, de ha megkapom az előfizetésemért, nem ingyen a játékot, akkor miért kellene megvennem a teljes áram megint? Igen, igen. Akkor miért fizettem elő? Nagyon gáz. Hogyha már a sárga fiú. Ó, jó Isten, mit kapott a gyerek. Még meg is taposom. Íj! Azt elkaptam, hülye. Hát nézd már meg. Hát mit gondoltál, hogy majd hagyom? Gyönyörű harcok. Gyönyörű. Perry. Ott a kitérés. Ott az elintézés. Ott a másik. Wow. Wow. Wow, lábát kitépett, hülye vagy? Wow. Azt most elkapott azért. De nem baj, elég jól levédi a Jackink már a támadásokat. Azért nem teljesen, mert a Square nem ugyanazt adja elévek óta. Akkor mit ad elévek óta? Hát töltsek magamnak egy poár vizet, ha már ennyire benne vagyunk. És akkor most a Rustbird dismantled állapotban van, de dismantáltuk. Dismantled álltuk. Felszabadítottuk a campet az embereinkkel. Igen, bevonultak a szövetségesek. És küldeni fogják a scrap metalt is, nagyszerű. Szavasz Pifelsz, hogy ez a játékhoz van-e magyar nyelv? Én vagyok a magyar nyelv, sajna. De lehet, hogy van felirat a PC-s verzióhoz. Most hidratáltam, köszönöm szépen John Zutyinak. Van itt egy Project Part, ezt azért jobban át kell nézni ezt a helyet. Avengers fiaskó, FF7 fiaskó, Square évről évre fiaskókat gyárt ez az új meta. Mit jelent az, hogy fiaskó? Itt van egy kis fuel, ezt lehet, hogy elvisszük magunkhoz, ott a scrap. Nem, az valamelyik hullában maradt hátra. Ott van még egy insignia bent.
Ott van a Project Park. Maggot Farm. Na, abból már végre van egy darabunk. Itt van már a scrap, ez a 6x6-os scrap. És akkor itt van bent valahol, elméletben a Scrotus Insignia, ahol nem is tudunk bemenni, tehát az úgy van kitalálva, hogy innen ellöved, aztán csá. Amúgy meg lehet, hogy tudnék olyat csinálni, hogy esetleg berobbantjuk. Nézzük meg. Hát, nem tudom. Nem, az ott nem akart működni, oké. Okay. De megy ez így. Na, ezzel szerintem 100% voltuk a helyet. Így van. Amit én vettem Steamen, az full magyar. Na, király vagy. Én nem vettem meg Steamre, hogyha már... Tehát, hogy nincsen állásom. Belegondoltam, hogy miért venném meg PC-re a játékot, hogyha megvan PS4-re. Nem annyira sokkal bénább. Azért grafikában sokkal jobb volt a PC-s, meg hogy ott magyarul megvan. De azért összességében ez is teljesen játszható, és szerintem így is sikerül átadni ennek a játéknak a feelingjét, meg megfejteni majd a történetét. Én így is nagyon szeretem, de elismerem, hogy PC-n biztosan sokkal mencibb 60 FPS-sel és mindennel. Gondolkodom rajta, hogy megveszem, aztán elhozom idáig, és akkor nyomjuk, de... Ha már megkezdtem, akkor... Igazság szerint spórolni akartam. Azt a 6 eurót is, most 2000 forintot, érted? Azt kifizettem egy olyan játékra is, ami nincs meg viszont. Hát úgy látom, hogy elhasználtam a fuelt, viszont ennyi eszem volt. Hozzam kell ide le. Arról a helyről, ami ott volt fent, mert az ajtó mögött szerintem még lehet valami. Bár nem tudom elképzelni, hogy mi lehet az ajtó mögött, hogyha 100% voltuk ezt a helyet. Mi a fene lehet extrában? Mert nem jelent meg ugye a számlálókon. Ja, várja, hogy ilyenkor már nincs is itt a fuel, ugye? Mert hogy ide eldobáltam, mert ennyi eszem volt. Aha. És itt bent sincs? Nem, itt bent sincs. Ott van egy ajtó, amit nem tudok kinyitni. Hát... Akkor lejövünk ide, aztán... Talán a kocsi hátuljáról behozhatnám, de lehet, hogy nem ártana megnézni. Mi van az ajtó mögött? Töltött káposzta. Hát az betenne, de hülye. Az biztos nincs mögötte. Éles vagy, te kis szar. Mi van a szádban, Móki? Töltött káposzta. Na, gondoltam. Akkor azért mondogatod. Mi történt, Móki? Móki, mi történt? Valaki ide szart a szekrénybe! Na, akkor azt is megetted a káposztáddal együtt, jól van. Á, itt megtaláltam a fuel can. Töltött káposztát elfogyott, megettem már. De ahogy etted? Ott rágja a mókibot. Ide hallom, hogy csámcsog. Na, mi lesz az ajtó mögött? Tehát semmi nem lehet. Hivatalosan. Én a tűzön is átsétálok, hogyha arról van szó. Aha! Egy shortcutot csinált? Tehát jó, jó, menjünk innen gyorsan, mert csak egy shortcut volt, még fejidegesíteném magam véletlenül. Gyerünk, gyerünk. Hol lehet itt kimenni? Arra a téletbe. menjél, engedd el, ugorj le. Jó, itt viszont nem megyek le azért annyira. Hát azért ez elég necces, ez jó, még megvagy. Azt kérdezd meg, hogy szeret-e engem? Nem, akkor csak arra jön be, hogy ízni, hogyha megköszönök neki valamit, ha valamikor szépen viselkedik, vagy megcsinálja, amit kérek, akkor mondja azt. De azt meg tudom mondani, hogy mit nem mond. Az érdekel, hogy mit nem mondunk? Itt a kocsimat be kéne szummonálni. Ez mi lehet ez a kék pont? Ja, ott lenne egy küldetés. Jó, a kocsinkat beszummonáljuk és megyünk oda. Így jön már... A rohadt életbe, majdnem elütöttél Chumbucket! Mi a franc van veled? Nem az, nem annak a kezdete, hanem a mit nem mondunk. Azt nem vágod? Hát csináld már. Mióta jársz ide?
A mellékküldetés, amit kinéztünk Jeep-tel, az valahol erre van, ugye? A... Mit is csinálunk? Ja igen, puskapor gyártásához szükséges cuccokat kapnánk meg errefelé. Elég durva, hogy ahogy haladsz, úgy öregszik a karakter? Hát azért nem. Azért nem, mert én állítottam be, hogy milyen legyen a... Ott, az egy sniper. Szálljunk vissza inkább. Szállja vissza, te szemétláda. Én állítottam be, hogy... milyen legyen a haja meg a szőrzete. Kapd el a harpunnal? Te szarházi. Ezer minden snipernek. Ezt láttátok, hogy csávót lerángattam? Még mindig hozzá van kötve. Jó, úgy fogunk itt tovább menni a kocsival, hogy a csávó az nyugodt szívvel húzható lesz végig a sivatagon. De végig húzom én mindenhol, engem nem érdekel. De megyünk ide. Jó, csembeket kimarad az angyallal. Én meg megnézem, hogy mik vannak itt. Magától is megnő neki? Hát figyelj, nem tudom. Nekem úgy nagyjából szerintem olyan 15-16 éves koromig nőtt, aztán nagyon tovább, nem igazán. Hát nem tudom. De biztos van akinek tovább, meg biztos ez attól is függ, hogy milyen a bőröd színe is akár. Megvagy. Hallod, a falhoz úgy oda rúgtuk. Azt a fegyvert kérem szépen, majd én eljátszadozom vele. Lehet menni lefele, lehet menni felfele. Én inkább lefele jövök. Az egy csapda volt. Jó, ígyunk egy picit, mert nagyon megszedte a HP-mat. Azt a mindenségén. Jó, az elég HC az a csapda. Oda néz, és itt egy másik. Wow. Sőt, az az egész hely tele van vele. Miért jöttem én ide be? Nem baj, körbe megyek, engem nem érdekel. Hát és ezt hogy oldom meg? Ja, így. Hogy innen lentről is be lehetett volna ide jönni esetleg? Vagy most hova megyek? Már ha növésnek nem... Most a csetet nézett a szemétláda! Jó, már ha növésnek nem veszhető, az nem kitüremkedésnek inkább. Iván, nagyon vicci vagy ma. Az a srác. Az megvan, az meghalt. Isten, jó atyaik. Figyeld a pankrátor mozdulatokat. Még meg is késelem. Ezt a büdös mindenségét. Na ennek nem lettem volna a helyében azért. Ez elég csúnya volt. Nem ettetek itt valami kaját, amit felzabálhatnék? Adj azt a... B-boost. Na lássuk, hogy mi van itt a... Már úgy megyek hallon. Be vagyok szarva, nehogy valami esetleg. Mi, lerúgtam oda? Új, de szar lehet neki lenni most. Azt láttátok, hogy... hogy lezuhant. KitKat? Ja, ti nyomjátok közben a izét, az aramot? Szerintem nehogy már, hát siess már, hol vagy már, hát nyom már meg, be kell lépni. Nem lokkolsz be, akkor nem vágod, ki fogsz lépni, 5 percet várni kell. Ja, csak... Ja, értem. Azt a mindenét, mit... Mit nyomott? Azt a shieldet én letépném róla. Azt nem találtuk el, nem baj. Nem sikerült kitérni. Hát ezt nem lehet megcsinálni. Azt így nem lehet megcsinálni, hogy miközben az egyiket verem a hátuljáról, neki jön a hátának annak a csávónak, és akkor én sebződök, nem ő. Hát ez milyen dolog? Még várom a soromat a fürdőbe jutáshoz? Na ne csináld ennyire, izé, tömeg van náltok. Nem ketten éltek amúgy? Jajjaj. Én is lenyomom a streamet, aztán megyek veletek játszani. Nem, amúgy mára egyébként tényleg elég, mert már fáradtan ültem le játszani, és szerintem ez az 5 óra stream, ez már bőven elég volt. Kérdezték ma tőlem, hogy hogyan bírnám,
hogyha annál a cégnél dolgoznék, hogyan bírnám a Twitch-et csinálni, még úgy a cég mellett, tehát hogy játékkal foglalkozom, és még a hobbim is az. De hát én mondtam nekik, hogy nekem ez teljesen természetes, az elmúlt 2,5 évben is ezt csináltam munkahely mellett, és jaj, csuklom. És ez annyira természetes, hogy itt vagyok esténként, és ilyenkor vagyok igazán felszabadult, meg kreatív, meg... Azt nem tudnám elképzelni, hogy milyen lenne enélkül igazság szerint. Hát de az nem is sorban állás. Ha ketten vagytok, az egyik benn van, a másik meg vár. Sor az nem úgy van, hogy két ember? Legalább. Én nem megyek lefelé, én nem megyek felfele. Ott biztos kevesebb a medvecsapda. Sőt, lehetne ilyen ugrációkkal nyomulni. Az mi volt ott? Nem tudjuk. Megoldod magadnak, az kész. Mi? Amúgy meg ehhez speciál mi közük van. Ja. Lehet, hogy nem mondtam. De... Wow, oké, kaptunk egy grifa pontot. De egy indie játékfejlesztő céghez jelentkeztem. És csak kérdezték kíváncsiságból, hogy mennyire tudom összeegyeztetni azt, hogyha játékokkal foglalkoznék, már az alkotói oldalról is, és nem csak mint fogyasztói oldalról. Érted? Most az, hogy mennyi közük van, hát az engem nem nagyon érdekel, hogy mennyi közük van. Egy őszinte ember vagyok, válaszolok a kérdésekre. Nincs mit igazából takargatnom. Neked van idézned a Vovos South Park rész végét? Arra nem emlékszem, hogy mi volt. Na, 383 scrap, ez már jól néz ki. 3D modellező nem kell nekik? Én nem tudom, hogy kell-e. Fogalma nincs. Nem kérdeztem, mi vagy, nem értek hozzá, tudod. Én tesztelőnek jelentkeztem. Nem mondtad, mert nem akartad elmondani? Hát mondom, még amíg nem is reagálnak meg semmi, addig felséges beszélni is róla egyáltalán. De most, hogy már legalább ma megvolt az ismerkedős beszélgetés, igaz, hogy még azért sehol nem tartunk. Úgy mondom, hogy nem hívtak be egy ilyen személyes témára. Még lehet, hogy így is korai erről egyetem beszélni. Azt a mindenit, mit kaptam. Most szétverlek, te hülye. Ezt most nagyon megkapom. Vedd fel azt a fegyvert, és most. Azaz, és most. Jó, azt kaptam. Nem érdekel, hogyha versz. Szarrá verlek. Szétverem a fejedet. Széttöröm a pajzsodat. Így van, de még egyet bele. Mindjárt le fog az esni itt, de... Jó, semmi baj. Kis ütésekből is eltörik. És most van véget, te szemétláda. Most van véged. Azt a rohadt mindenki. Még meg is késem mindjárt. Hú, de kemények voltak ezek az arcok itt. Nézd, itt van víz. Na, az király cucca. A víz az nagyon kell most nekem. 16 scrap. Még van itt 2 egyébként. Iszunk vizet, és utána teletöltjük a kulacsunkat is. Amikor húztak 100 szintet a level disznókon, legyőzték a főgonosz, kérdezte aztán, hogy akkor most mi lesz, kárt nem meg most. Most végre játszhatunk? Mi? Ez nem rémlik így. Ezt a fickót kell kiszabadítanom? És hogyha én vagyok az, aki tud robbanóanyagot készíteni. Yes. Jó, igen, én vagyok az, mondja. Blaskapnek hívnak. A Skulo farmról. Hát jó van, Blaskap. Felem jöhetsz. Hazaviszlek. Kell amúgy is a skilled, meg ilyenek. Hol lehetne ezt kifeszíteni? Get yourself to Jade's Lighthouse. Pontosan nem mondtam, hogy kik ők, nem. Menjél el szépen a Lighthouse-hoz, várnak rád. Azonnal megyek, mondja király. Na, ez a Wasteland Mission, ezzel meg lett. És ezzel el tudunk kezdeni csinálni puskaport majd Jade-nél. Na, ez király cucc. Ez biztos, hogy megérős. Viszont a másik irányt átnézni ide lent, na, az lesz a kérdéses.
Hogy azt hogy csináljuk. Itt kettő irány is van amúgy. Mi történt, hogy nincs neki? Mi? Ja, hogy... Ó, mind a kettő irány. Ja, csak az egyik végig volt csapdázva. Akkor most végigmegyünk a csapdákon, jó? Hát már pedig itt még kell, hogy legyen loot valahol. Itt van még kettőség. Ilyen jó, hogy van nálam fegyver, nem? Atya úristen, mit kapott a gyerek. Végetek van. Adj azt a másik fegyót. Azt tovább fogja bírni. Ott van még egy kis loot. Hagyjál végre hozzám szólt az Zoe? Ja bocsánat, beszélgessetek csak nyugodtan. Csajozógép. Ez... Szerintem meg van csinálva ez a hely, csak egy kicsit zavar, hogy nem kaptunk meg minden scrapet belőle. Azért át kell majd dessálnem itt mindenen is. Felmászunk. Ja, szerintem sikerült által jönni. Ilyenkor fagyban áll a tics. Jó Isten. Ezt a kapcsolatot már az ég sem akarja. Itt erre. Nem, szerintem itt váltak el az utak. Tehát akkor hova lehetett eldugni a maradék scrapet? Van való portfóliója? Mondta a Zoe múltkor az instáján. Tiszán Ladikon? Kik? Mit mondtam? Nem mondtam olyat. Semmit. Tulajdonképpen. Hát ezen a helyen még maradt azért egy darab scrap valahol eldugva. Engem különösebben akkor most már nem fog izgatni, hogy az még ott maradt. Amúgy sem szerintem adódik hozzá a területnek a fullozásához, hogy egy darab scrap metált ott hagysz esetleg egy adott helyen. Itt már akkor feltöltetném a kocsit üzemanyaggal. Hát itt van mögöttünk egy kis vizecske. Arra ránéznék. Balra. Azt mondod, hogy által menni? Ja? Szoktam néha ilyen hülyén fogalmazni, elnézést. Nem tudom, hogy miért csinálom amúgy. Na itt kik laknak? Szevasztok, megjöttem, kiugrottam a kocsiból. És ezt a fegyvert, ezt támadását, nézd csak! El tudtam volna izélni? Á, mindegy, most már meghaltak. Zoe barátnő és modellező, itt már mindenre úszott, mert én is őket szeretem. Mi? Hát de most a modell meg a modellező az nem ugyanaz, vagy most mire gondolsz, hogy nem értelek? Iszunk egy picit. Vagyis megtartjuk a kulacsot, bocsánat. Á, itt rengeteg van amúgy vízből. Ezek nagyon felszerelkeztek. Ezek totálisan vágták, hogy hol folyik a víz. Ott van már egy darab ammo, egy shiv, meg egy shotgun shell, az nagyszerű. És... Ez még mindig a mi városunk és a mi utcáink. Mi vagyunk azok, akiket eltiportak, kitaszítottak, nem fogjuk megadni magunkat, ne hagyjátok, hogy az átlag embernek a jóságát eltiporják ezek a rohadékok, ezek az arctalan gazdagok, hogyha vizet akartok, akkor csak vegyétek el. Csíha, mi történt a világban annak idején? Megtöltjük szerintem a kocsit fuellel. Hadd szóljon. De szerintem még tele vagyunk majdnem. Aha, ez így elég. Elég király. Na, ezt a helyet meg ezennel bezárom. Nem történt semmi, de képzeljük el, hogy történt. Így, ez ki van maxolva. Az előttem lévő hely odalent, úgy hiszem, hogy szintén lootolható. Csak azt gondolom, hogy itt lent ez nem fog menni, mert le fogunk zuhanni a szakadékba. Hogyan tudok menni? Várjál, megkerüljük onnan. Óvatosban, mert azért ki tudja, hogy mibe fogunk belebotlani még. Például egy ilyenbe. Vajon hátrafelé is működik a nitró? Nem, biztos nem. Mert hátul van a kipufogója, vagy mi a jó istenje, ami... A lángokkal meghajtja. Ne menjél! Hát akkor most már mehetsz. Tulajdonképpen nem olyan szar helyen vagyunk, csak oda kellett volna szembe átmászni. Na, hát akkor itt leparkoljuk, jó?
Amúgy, hogyha innen ki tudnék menni a lábamon, akkor csambaket felhozná szerintem a kocsit valahogy, a nagy kocsi mágus. Valahogy ráveszem. Várjál. Hülye ötlet volt, de a kocsival túléltem volna. semmi baj. Jó, hát egy próbát megértett azon a kis részem, hogy felmásszunk. Annyit azért nem, de megtörtént. Ha nincs netes portfóliója, nem fog kimozdulni ebből, 1000%, hogy van neki. Jó, itt már mennek a tanácsok a modellezésről? Jó kérdés, amúgy utoljára netes képeladásokról beszéltünk. Ja, hát persze, hát ilyen izé, a lábfétiseseknek a kiszolgálása, meg ilyenek. Érted, ezek mindig pörögnek. Azokra mindig van kereslet, csajna. Ashes to Ashes, egy új küldetést kapunk? Mert majd megérkezett a fickó, ugye, akit ki kellett szabadítani, aki elhozta a tervet a Gunpowderhöz. Na most már tudjuk, hogy hogy is kell azt csinálni. Megvan már a szén hozzá, de szulfur, tehát kén. Arra kell egy forrás. Aztán valami, amit nem tudunk bányászni. Salétrom? Szulfur és peat. Nem, hogyha elhozom neked a rabot, akkor adsz nekem ammót. Ez volt az üzlet. Vedd el ezeket, csak ennyim van, de többre lesz szükséged. Úgyhogy szerez nekem még ként és salétromot a rohadt életben. Hát jó, nem tudok mit csinálni. Sajnálom, szerintem el kell, hogy hozzuk majd neki. Igazság szerint ezek csak ilyen wasteland missionek, amik nem feltétlen lennének kötelezőek, de mégis én úgy érzem, hogy ez nem rossz. Ott van az Interceptor, de hát ez az én kocsim, miről beszélsz? Hát de ez eddig is az én kocsim volt, tehát hogy érted, hogy ez most nem más, ez az autónk. Tudnék esetleg valamit rajta növelni, javítani? Ami mondjuk harpunt, azt lehetne 900-ból. Thunder, az nem kell, Sideburner nem kell, Repair Speed nem kell, esetleg Suspenzió vagy ilyesmi, ilyen upgrade-ek nincsenek. Nem hiszem, hogy lesznek. Autó testet sem nagyon tudjuk megváltoztatni. Nem azt mondtátok, hogy a hármasok legyünk? Hát ennek a cápa orra egyébként annyira nem. Nem csúnya, de nem annyira. Egyébként még az is lehet, hogy jobb, mint a miénk. Miénk hogy néz ki ehhez képest? Hát ez egy kicsit autóbb alakja van. Kicsit középre van helyezve a pilóta fülke, miközben, ha megnézed az elsőt, itt egy kicsit hátrébb van, ugye? Tehát hosszú az autónak az eleje, mint a rohadalom. És ez... Ja, olyan hülyén tudok beszélni, bocsánat, elnézést kérem. Azt mondja, az egy ratyi Mustang. Jó, és ez micsoda? Ez az Interceptor, amit mondtadok, nem? Ez lenne az, amit nagyon szerettetek volna. Hát, felelem ez is lehet, de a múltkor nem ezt szavaztátok meg. Reek Hills Region. Ez az, ez kell? Mutasd meg, hogy merre van. A bűzlő dombok. Na jó, hát megtaláljuk, jó? Nem lehet kiválasztani, de meg kell szerezni. Eredeti, mert Max Auto. Felül nem összeszedhetjük. Csak nem tudjuk tényleg, hogy merre lesz majd. Itt van az első salétrom forrás. Szerintem ehhez közelebb tudnék menni valahol amúgy. Yep, ide tudunk fast travel-ölni, már nem is lesz annyira messze. Rajzolt lábak még értékesebbek? Hát, én nem tudom, hogy ki mivel dílel. Nem gondolom, hogy annyira sexy dolgok lennének ezek a láb fétis témák, de... Van, aki totálisan odáig van érte, én nem értem. Tehát, hogy ilyen kis tömzsi lábújjak, meg mit tudom én. Kis pedikűr, meg... Fogalmam sincs, hogy mit szoktak még szépnek találni rajta. Tudom, a boka formája az, amire... Vagy nem tudom. Azért érdekes, mert ugye a középkorban ezeket ugye totálisan eltakarták. Tehát hogyha valaki látta már a hölgynek a bokáját, az már egy elég kihívó dolognak számított. És... Ja, arról beszél, hogy G-t ott előttünk arról a füstről közben.
Szóval lehet, hogy az egész középkorban lábfétisesek voltak az emberek. Lehet, hogy ez egy ilyen múltbéli vívmány, egy evolúciós találmányunk. És akkor innen hullákról kell levennem a salétromot? Ez nem csata volt, ez mészárlás volt. Darabokra vágták őket. Ez jobb lesz, hogyha megjelölöm. És innen tudnának kivenni, de hogy lehet salétromot elvenni? Elmagyaráznám? Jaj, ne csináld már, Jaranzó. Oh my god, ez undi. Fúj te. Nem baj. Azért elviselünk téged is. Megyünk a következő helyre. Megcsináltunk 18 scavenging location-t. Hova megyünk tovább? A következő hely, amit meg kell vizsgálni. Itt van lent. Na, az messze van. Itt ezen a helyen amúgy nagyon durva az úthálózat, ha megnézitek. Mindenféle kanyarral tarkított. A többi azért kevesebb útból áll. Nagyon jól ki vannak találva egyébként ezek az útvonalak. Tehát szeretem ennek a játéknak a... az egész autós rendszerét. Ahhoz képest, hogy nem vagyok egy nagy autós huszár. Ezt a játékot nagyon tudom szeretni. Következő hely, arra található elméletileg. Micsoda, megtaláltuk a Bantam Haulert? Ez egy új enemy típus? Mi ott arra? Megyünk már utána. Ez egy... Egy új konvoj. Arra rámegyek, persze. Nem vagyok én egy csicska, megküzdök mindenkivel. Sőt, most már ki tudom őket lőni is, ugye? Mert rengeteg ammón van, meg a harpoon beakasztható lesz szerintem. Lehet, hogy az mondjuk csak 900-nál, de nem baj, nem érdekel. Egy Fire Raider! Aha. És hogyha átmész mögötte, akkor lángra kapsz, értettem. A szar. De nem akartok meghalni? A rohadt életben. Oda néz. Oda néz! Jó, leesett azért, nincs gáz. Hátsó kerék szerintem kiment. Nem ment ki. Megpróbálnak leszorítani, hogy ne kövessem a főnököt, de nem érdekel, én követem a főnököt. Hiányoztál-e? Hát persze, hát merre voltál az elmúlt időben? Mindig olyan csöndes vagy. Tehát, hogy nagyon-nagyon hálás vagyok egyébként, hogy a csatornát ilyen régóta követed is, ilyen lelkes támogatónk is vagy, meg minden tényleg. Tehát nehogy félreért, csak olyan csöndbe szoktál lenni. Pedig amúgy kíváncsiak vagyunk rád, tehát hogy szívesen megismernénk téged úgy egyébkéntileg. Már nem úgy, mint ahogy a csajokat szoktuk megismerni. Várj, mert szemben... Hopp! Azt kirögtük egy picit. Lehet, hogy tényleg a fegyverzetet kellene használni. Annak neki megyek, most már az nem érdekel. Így nem ment. Nem baj, tovább. Hogy már kigyújtsd te szemétláda. Jó, és lángol az autóm közben, tudom. Mi legyen azokkal? Ott vannak a vidám fiúk. Na ez a kocsi, ez lesz az. Azt nem találtuk el, vagy nem tudom. Na, az lesz a jó, Kilövöm a kerekét? Szerinted most kilőttem a kerekét? Szerintem megállt. Nem állt meg. Nem is hiszem, hogy ki lehet lőni a kerekét amúgy. Szerintem az ott nem történt meg. Jönnek tovább. Azt a nem jóját. Na ez nem volt szép. Ugorjunk ki. Gyerünk csámbak egy gyógyítsd. Merre mennek tovább? Ez egy nagyon pici konvoj útvonal. Tehát hogyha itt elmennek, hát körülbelül itt érem őket utol. Főleg, hogyha visszafele megyek szembe majd. Megoldjuk valahogy. Van Quick Reaper? Reaper, bocsánat. Reaper az más. Szállj be Max. Szállj be, ne szarozzál. Jó Isten, szállj már be, mi van veled? Elhasználtam 2 töltényt a semmire egyelőre. Nem, csáma, menjél, gyógyítsd, menjél vissza. Oké. Okay. Hát ezek már szerintem körülbelül itt járhatnak. Mindenképpen szembe kell mennem. Ez elveszett ez a... Az ott egy sniper? Az ott az.
Elveszett az a lehetőség már. Kilőtted? Nem, fentebb van a csávó. Így van. Nagyon helyes, nagyon helyes. Mehetünk. Szerintem a kocsi megjavult közben. Szembe fognak jönni. De miért nem javítottad közben a kocsit? De olyat nem lehet, hogy én sniper ezek, te megjavítasz? Jézusom, nem baj. Legalább ide érnek. Hogy bírjátok még ébren? 1 óra 22 perc van, mindjárt vége van a mai streamnek. Ezt a konvojt még el akarom intézni. Ekkor a király már ott, ahogy ezek a pengék ott tekeregnek. Forognak egészen pontosan. Mert azért ezzel már ki lehet forgatni egy-két belet, hogyha arról van szó, hogy elmész mellette. Sőt, ketté is vág talán. Hát nem vágom, hogy merre vannak. Lehet, hogy lelassítottak. Van jobbra egy Scarecrow. Meg kell nézni, hogy mennyire táp. Oké, okay, ez megvolt. Nőkkel még mindig vannak gondjaid? Meg a férfiakkal is? Na! Nem mondtad egyébként, mármint hogy tehát nem... Nem is volt különösen kérdés soha, hogy éppen melyik nemmel van éppen, hogy milyen viszonyod, de... Hát megértem, hogy egyik sem lehet egyszerű. Az a sniper kijött. Itt kellene, hogy jöjjön valahol a kocsi. A yaoi fanok-e? Úristen, ezek izével, Rikuval, ezek a legnagyobb yaoi fanok a világon. Á, de merre lehetnek az autók, amiket elkapni szeretnék? Lehet, hogy megfordultak? Lehet, hogy de mikor? Miből szűrtem le, de igen, úgyhogy mindig mondja. Az ember ismerkedni kezd vele, egyből elkezdi mondani ezt. Hol vannak a kocsik? Hát szerintem már ott jön. Megvan a konvoj. Mehet, persze. Kirántam a vezetőt úgy, hogy beszarik. És tényleg megfordultak, látjátok? Hihetetlen, de igaz. Ezt berakjuk a tényekbe. Pálfi Andrással. Ott lesz szemben. És megújult a védelem mögötte. Ki tudom tépni az egyiknek a kerekét? A vezetőt ki tudom tépni? Az ajtót ki tudom tépni? Basszus, hát nem, ez így nem jó. Jaj, megtaláltam közben a főautót. Az micsoda? És mit csináltam? Valamit kiszedtem a hátuljáról, vagy mi történt ott? Mi a baj a yaoival? Én nem értek hozzá. Én nem nézek ilyesmit. Engem kifejezetten zavar. Nem tudom miért. Nem az ilyen típusú animéket szeretem. Hát valamelyiket csak lekapnám onnan. Például azt. Helyes. Azt, hogy kilőttük azt a csávot, és most el is ütöttem. Nagyon jó. Így előre rántottuk abban a pillanatban. Oda néz, ott a következő. Pisztát. Mindjárt jöhet a másik. Az így baj. Leesett. Nagy királyság. Ki tudom tépni annak valamelyik részét? Ó, van egy ilyen quick pullunk. Tehát meg tudtam tépni azt a részét a kocsinak. Aha. Kicsit megpróbáljuk letéríteni. Várj. Oké, szabaddá vált a rakodótere. És csak. És most lehetne rárobbantani csúnyán. Ó, mekkora király volt ez. Mekkora király volt. Csak le kellett tépkedni róla az extra páncélt.
Nagyszerű munka volt. Hát ezek most megcsicskítanak így viszont, jep. Szarcituba sikerült ide berendezkedni. Nem baj, ezeket összeszedem. Hát... nem gáz, a kabátom véd. Kabátom nagyon jól működik. Az ornamentet vett fel? Jó Isten, mögöttem van egy autó, pont mögöttem. Ez de jól néz ki, ezt rak fel hátra. Hát az elütött, igen. Srácok, mikor fogtok kiszállni? De én nem tudok felállni sem, meg ilyesmi. Javul közben már a kocsink. Ó, abban az irányból jött. Mehetünk kocsival. Nyilván. Figyelj, szerencsétlen csámbaket még javítja a kocsi, de ezek meg már ugye elképesztő módokon támadnak. Én abban kitépem a vezetőt szerintem. Gyere ide! Ja, nem egészen így gondoltam, de jó, így is meg lehet csinálni végtére is. Mindig van kettő amunk. Nagyon meg kellett küzdeni ezért az autóért. Nem tudott dashálni a karakter. Még működök. Még működöm. Még lehet valami ebből. Mikor fognak kiszállni? Na most a visszafele dash sem működött. Mi működik? Nem tud felállni, hát elütik. Elütiket, szétszedik. Most már innom kellene? Vagy mi? Ha fel ne vinne el téged, hát nézd meg. Lehet, hogy el kell használnom a shotgun ammót. Hát, hogy elhasználjuk. Meghalt? Na, végre rájöttek, hogy ki is lehet jönni, verekedni is lehet. Jössz? Miféle autó van? Ez miféle autó? Várjál? Tehát itt fel lehet szállni a... Na várjál. Szerintem ezeket a láncsákat én elvehetném. Na nehogy már most üssél el. Szarházi. Fel lehet mászni hátra? Nem, úgy tűnik nem. Hát akkor menjünk, 1v1. Mit kell a jégkockával csinálni? Jó Isten, remélem, hogy nem izé rektumba kell inzertálni. Fúj, de undik vagytok ki a rohadt életben. Ez nagyon, nagyon fúj. De ezt szopogatják meg minden? Hát én azt most lehet, hogy ha nem száll ki, akkor most ezt így benézem. Így áll? Az durva, az a kanyar. Így áll megint. Ja. Így áll megint. Na, hát végre rájöttek amúgy, hogy fájtolni is lehet. Ki kellett csak bírni, ugye? Micsoda Perry! Wow, együttésből meghalt majdnem mind a kettő. Azt a rohadt mindenit. 539-en állunk. És itt van még egy kocsi. Az egyik kocsival szétszedjük a másikat, hogy meglegyen a scrap mennyiség belőle. Nem tudom, szerint nagyon furcsa dolgokról beszélnek. Ez azért nem jó. Majd álljunk szembe vele? Hát lehet, hogy nem fog sikerülni amúgy ez a... De azért valamennyire sikerül. Lassan gyorsul, nagyon lassan. És nem is annyira nagy a damage-e. Én azt mondom, hogy ide hívjuk a kocsinkat. Azzal szétszedjük mind a kettőt. Valamennyi csak bejön belőle talán. Még lehet, hogy egyet el is kellene vinnem a mi otthonunkba. Hát otthon? Hát Jeetnek az otthonába. Hát ezzel azért már jobban lehet nyomulni. Így is van. Na végre. A scrap miatt csináljuk csupán.
mikor valaki más gondolna. Hát annyira sok nem jön, de azért kijött belőle, azt mondja, 15 darab. Hát kevés. Kevés, de hogyha 900 kell, akkor mindenhez is nyúlni kell. Sajnos nincs olyan mennyiség, amit én hátrahagyhatnék ebben a helyzetben. Most kaptunk még 180 scrapet a campektől, amiket felszabadítottunk. Itt van a robbanás. Azért még 15 azért jól fog enni. Azt mondja, az 7. Meg 7, hát 14. Oké, a közelben vagyunk. És megcsináltuk a konvojt, felvettük az ornamentet. Mindenünk megvan. Indulunk a következő hely. Na hát, itt is volt egy kocsi, ami nem lett kilútolva. Na hát, amíg ez csak 6. Kevés, kevés jön ezekből. És pedig ez már úgy van, hogy ez már az emeltebb szintű. De nem baj, mert ha összeszámoljuk itt azért, vagy 40-et felvettem. 15, meg 14, meg most is volt még szerintem egy 13. Kelleni fog ez, sok kicsi sokra megy. Milyen VIP animú társaság van itt éjjel? Ezek mindent néznek, te hallod? És mindent bedugnának bárhová is. Nagyon furcsa emberek. Itt vagyunk már a következő campnél, és úgy látom, hogy itt vizet is lehetne magunkhoz venni. Lehet, hogy felmászunk erre. Ja, azt szerintem itt elmegyünk, kell az a víz. Valami nagy robbanás történt azon a helyen, ahol a küldetésünk van. Boku no Pico? Nem emlékszem arra. A neve megvan, de nem hiszem, hogy láttam, vagy nem ugrik be legalábbis, hogy láttam volna. És hogy megyek ide be? Itt átférek? Nem, itt úgy tűnik, hogy nem fér át a karakter. Ez úgy van kitalálva, hogy ne tudja átmenni. Az érdekes egy hely. És a harpunnal oldanám ezt meg? Ki lehet azt onnan húzni? Gyere ide! Te csicska. Beakadt és széttépte! Jó Isten, de durva volt ez. Beakadt a csávó és széttéptük. Mit lehetne itt csinálni, hogy be tudjak menni erre a helyre? Megkerüljük az egészet, felmászunk a falon, mint a Batman. Nem, itt nem lehet. Húsz évesen betetted a péniszed a konnektorba? Ja, annyira elgondolkozom, hogy milyen emberek járnak igazából hozzánk. De én egyébként tényleg tök büszke vagyok az itteni társaságra. Néha. Hogy megyünk ide be, vagy ezt csak ki kell törni a kocsival? Rájöttem, így kell bemenni oda. Csambaket már megy javítani. Ez valami durva! Aszta! És ezek felrobbannak? Aszta mindenit! Wow! Nézd, kigyújtja magát. Figyeld. Mekkora király. Ezeket annyira jól kitalálták. Add ide a fegyvered, mert szükség lenne rá a másik csávó ellen. Wow, megütötte az egyik a másikat. Aszta. Az meghalt, nem még él. De most szerintem vége lesz ennek a mókának részéről. Így is van. Add ide a B-boss-t. Ne a lootot vedd fel, te hülye! Oh my god! Fegyvert kellett volna felvenni. Ezen szoknya volt? Hát jó van. Megértem, egy ilyen világban örülnek, egyáltalán találnak valamit. Aztán most van? Mármint, hogy melyik? Szóval Switch Puzsér, mi a helyzet, hogy vagy? Ide csak a vízért jöttem szerintem. Meg hogyha van itt esetleg scrap eltéve, akkor azt is fel kell vennem. Kell, hogy durvítsunk egy kicsit a
A mi a jó istenen is, a Harpungánon. Ki akarom rántani a kocsik kerekét, hogy többé ne tudjanak szívózni velünk. Egy scrap már megvan, és 21 volt benne, nagyon nagyszerű. Itt van a víz, az is nagyon-nagyon szükséges. Büszke vagyok, az nem most van? Hát... most erre mit mondjak? Fú, nagyon furcsa nap volt a mai. Totálisan nem voltam magamnál. Nem tudom miért volt ez az egész napos tompaság, ilyen dizziness rajtam. Dizziness! Kiisszuk a vizet a kútból, és már is megtöltjük újra. Ha még marad benne, persze marad, hát. Elég sokat kapunk egyébként abból a minimális mennyiségből is. Nem állunk annyira rosszul, mint ahogy eddig álltunk. Azért, hogy ilyen kevés vízből is sokat tudunk kinyerni, de hogy hogyan veszik ki a vízből az oxigént, azt még mindig nem értem. Mit csinálok? Tedd a shotgun, te hülye. Tedd fel a fegyver. Fussá. Van még itt egy... ott van. A scrap, igen. Az is egy jó 20-as lesz szerintem. Ott is van már. Nagyszerű, 813 és 900-ra volna egyébként szükség. Menjünk a küldetés következő részéhez. Körződet dugtad bele. Miért? Most vettem észre, hogy ezen a helyen még itt van fent. Akit az előbb gondolom lelőttünk, vagy kitéptük a csávót. Ja, meg izé is van, nagyszerű. Muníció. Mi történt itt közben? Mi? Jön egy tornádó és elvitte a dolgokat, szóval az, ez de király! De ezért király ez a game, mert ilyeneket meg tudtak benne csinálni. Random jön a tornádó, érted, az egész világ olyan, mintha élne mégis halott. És a környező mindenféle hulladékfémet így felkapja, nagy robaj, azt sem tudod mi történik, tök meglepődsz. Nagyon menő. Na veletek mi van? Várj, ezek agresszívak, nem? De. Meghaltak. Hármat, egy gázfröccsre. Hogy tartsuk nyitva a szemünket, nehogy meglepi legyen. 6 évesen kábel dugtam, konnektor meg mágnest, biztosíték nem díjazta. Hát azért ezeket le kell védeni a gyerekek erről. Ez nem vicc kategória. Ezzel nagyon vigyázni kell. Lazán meg tudja ölni magát a gyerek véletlenül. Ezt a helyet is megjelöljük, innen lehetne salétromot szedni, de hogyan? Vajon? Hát miköze a hullarakásnak a salétromhoz? Ahogy rothadnak? Nem tudom elképzelni sem, hogy vajon hogy milyen összefüggés lehet. És ott van balra? De szerintem ez a terület le van zárva, nem? Hűha. Messze lesz az, messze lesz. De nem baj, elindulunk, aztán majd kiderül, hogy oda mehetünk-e amúgy. Lehet, hogy teljesen le lesz zárva az a zóna. Ha már így át van húzva. Oh fuck me! Mindegy. Legalább nem emberként zuhantam le idáig. Savas lehet a hullani? Nem tudom. Ahogy? Miféle kitaláció ez, kérem? Úristen, mennyi szikla. Cica. Olyan ez, mintha valami pala lenne, nem? A palaképződmény, igen, szerintem is. Jól megbeszéltem magammal. Hát ja, az évek meg a tapasztalat. Nem véletlenül tanultam ugye. Geodéziát, meg ilyenek. Azt sem tudom, mi ez a geodézia. Menjünk tovább. Itt fent. Erre, gyerünk, nyom már meg, hát fel tudsz te menni. Palalapok, ugye? Mondom, igen. Bányászat? Igen, azzal is foglalkoztam. Hát egy-két évet lehúztam itt a izében a... jaj, mondjátok már, felcsúti sóbányákban, nem volt jó. Szén volt az, mit tudom én, fehér vagy fekete, néha eltévesznek. Erre menjünk át, itt szembe. Csak beengednek erre a na, nézd, keresztül fordul. Cica! Itt kell, hogy legyen valami. Oda eldugtak valamit előrünk. Ez egy sivatag, mint hogyha nem is lennének benne utak. Szevassav is, mind jó éjszakát, jó pihenést kívánok, és köszönöm, hogy itt voltál.
Ott van valami project darabka, szerintem. Még jó, hogy erre jöttem és megtaláltam. De amúgy az is lehet, hogy loot. Scrap, ja. Ez 19 darab, meg még itt van egy darab. Ó, a régi WC-kről egy kép. Húha. Szóval, hogy dual WC-k, babám, úgy mint a kicseszett román időkben, római időkben. Te meg én csak ülünk ott és kulázunk és... Micsoda, hogy lőjük a kulát egyszerre? Miről beszél? Ja, volt egy idő, amikor megfertőztük a tiszta vizeket. Na, ez itt már térkép széle, szerintem azért van ilyen sivatagosodás. De legalább itt is találtam valamit. Nézzem, hogy ezen a szárnyon végig lehet menni. Ó, persze, hát ez olyan ugrató lesz, oda néz. Gyerünk, gyerünk, gyerünk. Ez lesz az, oda néz. Wow! Mekkora menőség volt már. Ott egy sniper. De minket az most nem annyira foglalkoztat. Elmegyünk mellette, csak nem vesz észre. Itt van már az út. Ezek szerint betekintést nyerhetünk erbe a zónába is. Anélkül, hogy meggyilkolnának minket azonnal. Fú, itt valami zöld biohazard zóna is van, hogyha jól láttam. Nem, nézd csak! Ez valami más. Ezek kén. Itt kén tört elő a földből. De rohadt menő. Wow. Oké, lövész van balra valahol. Vigyázzunk. Remélem nem találtál. Eltalált. Kilőtt a kerekemet? Nem. Megvagyunk. Kettő sniper őrzi azt a helyet. Le kell, hogy őket vadászjuk, szerintem muszáj. Nagyon helyes! És akkor most már elméletben meg tudjuk csinálni ezt a küldetést Jeetnek, amire megkért minket. Ezzel ma kettő küldetését is megcsináltuk. Ez a bűz, ami itt van a kéntől. Milyen sárga minden elemi kén. Megjelöljük ezt a helyet, hogy a fiúk szedjék össze. Itt lehet farmolni, lesz annyi robbanó anyag, beszarunk. Na ez király. És ezzel Gadgessel el tud kezdeni majd kereskedni a csávó. És ugye ami nekünk csúran cseppen, azaz az ammó mennyiség, amivel már felvehetjük a versenyt közelharcban is akár, meg az utakon is, bárkivel lényegében. Ez a küldetés itt elméletileg megállt. Most lehet, hogy elmegyünk vissza Jeethez és beszélünk vele egy kicsit. Mi az az Intel Encounter, ami ott van kint? És ez lenne az epizód vége mára. Remélem, hogy azért nem bántátok ma sem meg, hogy velünk tartottatok. Éhes vagyok, holnap főznem kell valamit. Ma már nem volt nagyon kajám. Lehet, hogy veszek ki egy kis darált húst, és csinálok holnap egy olyan bolonyait, mint amit a múltkor csináltam. Fú, de isteni finom volt. Egy jó, egy zeller, sárgarépa benne. Borral. Fűszerrel. Ami túl sok fűszer nem volt benne. Sóbors. Volt benne egy kanálnyi cukor talán. Meg... nem is tudom, ugye bazsalikon volt benne főképp, egy leheletnyi oregano, hát egy csodálatos volt, srácok. És ugye a végén úgy kellett csinálni, hogy felöntöttük tejjel, még bor is volt benne, azt mondtam? Hú, nagyon jó. Olyan bolonyai, hogy megnyalod a 10 újonnan, elképesztően finom, tehát nem normálisan jó. Na, és akkor most tudok csinálni itt egy skúló farmot? Tehát valahol pedig lennie kellene, ha már megcsináltuk ezeket a küldetéseket neki, nem? Nem lehet, hogy ide mellé, ide bentre kell építenem valamit, és akkor infinite ammót lehet esetleg lootolni? Jeep-től. Nem, egyre nem látom, hogy hol van.
Survey crew. Ez megmutatja az összes scavenging location-t, és ennek hol van az utolsó bigyúja? Fú, nem látom. Itt van fent. Aha, majd akkor oda kell elmenni legközelebb. Jó, ezt a kijelölést, ezt meghagyjuk így. Kell, hogy legyen valami skúló farm, amit megépíthetek most, hogy összeszedtem mindent, ami kell. Talán ez az. Armory! Igen, mehet. Maradjatok tőle, ő egy nagy vezető ám, autóvezető, súgták a hátunk mögött. Ó, amikor belépsz a Strongholdba, akkor az ammo belt automatikusan feltöltődik. Na, na ez király, ez tetszik, ez nagyon-nagyon jó cucc. Amúgy még a vizes bigyót is meg kellene csinálnom, ez is már csak egy darab rész kellene a mapról. De lehet, hogy meg kéne csinálnunk még most. Á, nem, mert már fáradt vagyok, már inkább pihennék. És az merre lenne amúgy? Egy van itt fent, azt be is jelöltük, a másik. Csináljuk azt, hogy a kijelölést meg fogjuk nézni, elmegyünk oda. A másik az meg... az meg még feljebb van. Aha, jó, tehát mindenképpen ebbe az irányba kell menni. És akkor még... még mindig szerintem csak a játék terének körülbelül az egy harmadát láttuk. Hát, hogyha ide még elférne nagyjából ez a terület. Ja, körülbelül az egy harmada lehet az, amit eddig láttunk, a többi az pedig. Tehát még egyébként a javarész nincs is bejárva. Tehát, hogy ma azt gondoltam, hogy ezt a területet megcsinálom, azt ahhoz képest melléküldözések lettek, meg autós üldözések, meg autós versenyek, meg konvojok csicskítása, meg minden. Én nem tudom, ez a játék olyan, hogy el tudsz benne totálisan veszni, és azt se érdekel, hogy éppen mit csinálsz, mert tudod, hogy mindennek van kb. Értelme. Ha meg nincs értelme, akkor meg élvezeti értéke van. Nagyon-nagyon szeretem ezt a játékot. Fogalmam nincs, hogy miért, de nagyon jó game. Na, menjünk is. Tegyük el magunkat holnapra. Aztán vigyázzatok magatokra, és ne felejtsetek el természetesen fogatmosni. Ki is nyerte meg a kulcsot? Várjál, már mindjárt mondom. Paradicsom nyerte meg a kulcsát a Surviving Mars című játéknak. Úgyhogy neki még ma este el fogom küldeni ezt a Steam kulcsot, holnap pedig a Damerrel megyünk majd tovább, szóval hogyha valaki esetleg nagyon szeretne mindenféle izékben benne lenni, ilyen fejtegetésekben, puzzle-ökben és ilyenekben, akkor holnap gyertek vissza majd mindenképpen, szerintem lesz abból bőséggel. Hú, elfáradtam, nem mondom, hogy nem. Már eleve fáradtan ültem le, ugye, és így azért egy kicsit érzem, hogy megnyomott engem is ez az éjszakázás. Főleg az elmúlt időben. Tökre szeretném bedugni a kontrollernek a tápját. Na, így van. Azért legyen egy kis töltés rajta. Paradicsom kulcsát, tehát elküldöm, megnézem, hogy ki ezzet még átrédelni. Holnap ugyanígy Damerrel, és szerintem holnap elkezdünk még egy új játékot. Ha csak nem DLC-zni fogunk holnap este, én azt is teljesen... bírnám, hogyha esetleg a Metro Exodusnak befejeznénk a DLC-t, valamint még egyébként a Nier Replicant is ott van. Lehet, hogy inkább a DLC-kkel kellene haladni, hogy ne érje szó a ház elejét. Na, jó éjszakát, vigyázzatok magatokra, és találkozunk holnap. Sziasztok!